Köszöntöm nézőinket és hallgatóinkat a születésnapi adást követően ismét egy új podcasttal. Mindenekelőtt engedjék meg, hogy kollégáim nevében is megköszönjem azt a több száz gratulációt, jó kívánságot, amit az elmúlt napokban e-mailek, SMS-ek formájában és minden egyéb módon küldtek nekünk egy éves születésnapunk alkalmából. Igyekszünk bizalmukat és kitartásukat csatornánk mellett a továbbiakban is megszolgálni. És azt is nagyon köszönöm, hogy komolyan vették legutóbbi kérésemet, nevezetesen, hogy iratkozzanak fel mindazok, akik idáig legalább 3 adásunkat már megtekintettek a podcastunk anyagai közül. Ennek nyomán ugyanis az elmúlt 2 hétben nem kevesebben, mint 5700-an iratkoztak fel hozzánk a YouTube-on, így jócskán már 200 000 fölé nőtt feliratkozóink száma. De tudják, továbbra is célunk 1-2 év alatt 1 millió feliratkozót magunkénak tudni, tehát továbbra is érvényes a kérésem, aki legalább 3 podcastunkat már megnézte, nyomja meg a YouTube-on a képernyő alatt jobbra található piros feliratkozás gombot. További szolgálati közleményekkel folytatom. Az egyik, örömmel jelentem, hogy tervbe vettük podcastunk színházi élő változatát is. Valamikor idén ősszel kezdenék bele ebbe a nyilvános műsorformába. A később megnevezendő egyik budapesti színházban kerül majd felvételre az élő műsor, amely természetesen sok tekintetben különbözni fog attól, amit 2 hetente látni és hallani lehet ezen és egyéb internetes felületeinken. A speciális színházi változatban, miközben továbbra is láthatnak interjúkat különleges élettörténetű emberekkel, de ott majd bevezetjük nézőinket az interjúkészítés kulisszái mögé például, továbbá a műsorkészítéssel kapcsolatos dilemmáimat is megosztom szűk körben a jelenlévő közönséggel. Olykor élőben hivatásos kritikusokat is törekszem meghívni és szóra bírni a podcastunkkal kapcsolatosan. Mindemellett a színpadon majd találkozhatnak egyes korábbi népszerű vendégeinkkel is, őket a színházban jelenlévő közönség akár még kérdezhet is, esetenként pedig egy-egy korábbi podcast vendég vitákat gerjesztett élettörténetéből jellemző részleteket színészek is előadnak majd rögtönzött formában, amiket aztán szakemberekkel elemzünk, mindezekre pedig élő zene és némi humor kíséretében kerül sor. Több lesz ez, mondom már most, és ebben biztos is vagyok, mint egy egyszerű közönségtalálkozó. A Friderikus Podcast vadonatúj speciális színházi élő műsora évente nem többször, mint csak 3, legfeljebb 4 alkalommal jelentkezik majd, terveink szerint először tehát idén, szeptember 2. felében. Azt a műsort azonban ide, a YouTube-ra vagy a Facebookra tehát nem fogjuk feltenni, azokat vagy élőben az adott színházban lehet megtekinteni, vagy aki Pesttől távolabb lakik, a színháztv.com oldalán fogja tudni megnézni, mint egy amolyan színházi előadást. Az ezzel kapcsolatos részleteket már most megtudhatják, ha ezt a bizonyos színháztv.com oldalt felkeresik, látják a honlap pontos címét itt alattam, ezen az internetes címen megnyíló oldalon pedig találnak egy képes körpanorámát, és itt, ha az én fotómra kattintanak, feltárul a részletes tájékoztató a színházi műsorunkkal kapcsolatban. Ha kedvük tartja, kérem már most jelentkezzenek, mert csak az első 600, körülbelül 600 nézőt tudják fogadni. A másik szolgálati közleményünk, keresünk olyan legalább 10 éves gyakorlattal rendelkező egy személyben reklám- és marketinges szakembert, mondjuk a 30-as korosztályból, aki már kiépült kapcsolatokkal, nagy gyakorlattal rendelkezik a hazai reklám- és marketinges szakmában. A jelentkezéseket hivatalos szakmai életrajz formájában várjuk, nem csak e-mail címmel, de mobiltelefonszámmal és fotóval is ellátva önnön magukról, az alábbi irodai e-mail címünkre sandor@friderikus.hu. És akkor az utolsó szolgálati kérés, hangsúlyozottan, akinek van rá lehetősége, tehát akinek csak van rá lehetősége, és visszatérő módon rendszeresen nézi beszélgetéseinket, szíveskedjen támogatni műsorkészítésünket, akár minimális összeggel is. Hogy hétről hétre újabb és újabb beszélgetésekkel bővüljön a kínálatunk, annak támogatási formáját részletesen leírva megtalálják egyrészt a Patreon oldalunkon, amelynek címe ugyancsak itt alattam olvasható, patreon.com/Friderikus Podcast. De akinek ez a támogatási forma túl bonyolult, mert sokan írnak erről, az talál a támogatásra más módot is, ennek a részletes leírását is a YouTube oldalunk képernyő alatti részén olvashatják.
Egyelőre ennyit, és akkor térjünk rá mai műsorunkra, amely 2 részből áll. Ezúttal is lesz előbb egy hosszabb beszélgetés egy komoly témáról, majd pedig ismét a fenntarthatóság jegyében jelentkezik Zöld és Zöld című rendszeres rovatunk. Ebben hasznosítható hétköznapi ötleteket, megoldásokat sorakoztatunk a klímavédelem fokozása érdekében. És akkor rátérve már a mai témánkra. Hiszik vagy sem, a magyarokat nem érdekli Ukrajna, az orosz-ukrán háború, az, hogy egy agresszor, Oroszország február 24-én lerohant egy független, szuverén államot, Ukrajnát. Az Ipsos piac- és közvéleménykutató cég 27 országra kiterjedt felmérésének eredménye azt mutatja, hogy honfitársaim 2/3 szerint az orosz-ukrán háborúból adódó problémák nem is tartoznak rájuk. Magyarország e tekintetben ugyan Szaúd-Arábia előtt áll, így az utolsó előtti helyen. A vizsgált országok közül a magyarok 2/3 követi nyomon a legkevésbé a háború fejleményeit az Európai Unió országai közül. A magyarok támogatják a legkevésbé az Oroszország elleni szankciókat, és a magyarok az utolsó helyen állnak, amikor azt kérdezik tőlük, kell-e támogatnia a hazájuknak bármilyen független országot, ha megtámadja azt egy másik, egy agresszor ország. A magyarok értenek egyet majdnem a legkevesebben az egész világon azzal a kérdéssel, hogy egy független ország védelmében megéri-e nekik többet fizetni a benzinért és a gázért, és a magyaroknak csak 15%-a ért egyet Ukrajna felfegyverzésével. Ebben persze vannak nálunk is rosszabbak, például a távoli Argentína, illetve Peru. A nemzetközi kutatás ránk nézve igen szomorú eredményei láttán tulajdonképpen nem is lenne szabad a most következő témáról beszélgetnem, mert a hivatkozott felmérésből kiolvasható vélemény szerint már most elvesztettem a nézők 2/3, és mert a magyarok nagy többsége láthatólag úgy gondolja, minek ez a nagy felhajtás, Ukrajna adja meg magát, Putyin foglalja el végre az egész országot, írtsa ki, akit ki akar írtani, csak őt hagyják végre békén ezzel a háborúval. Nagyon szomorúan mondom, honfitársaim nagy részét nem hagyja meg más emberek tömeges halála, szenvedése, földön futóvá válása, kiszolgáltatottsága, gyönyörű városok lebombázása és elpusztítása. Honfitársaim jó része elhiszi a politikai vezetőjének, hogy simán megúszhatjuk ezt a háborút, és az étolaj meg a kenyér áráért nem Putyint, hanem Ukrajnát, meg Brüsszelt, meg Amerikát kell hibáztatnia. Én természetesen mindezek ellenére napirendre tűzöm ezt a most következő beszélgetést, még ha ez a kisebbség számára készül is, akikhez én is tartozom, mert az emberséget és az erkölcsöt nem a többség, és főként nem a kormány szabja meg. És ez a beszélgetés most elsősorban a háborúnak arról a részéről fog szólni, amelyet mi, közönséges földi halandók alig ismerünk. Arról fog szólni, hogyan is működik egy háború. Hétköznapi nyelvre lefordítva, miféle szándékok és eszközök okozzák azokat a felfoghatatlan borzalmakat, amelyeket Ukrajna él át nap mint nap 2022. február 24-e, azaz immáron 77-78 nap óta. A vendégem Resperger István ezredes, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem katonai nemzetbiztonsági tanszékének vezetője. Egy rádióműsorban, az Inforádió Aréna című programjában figyeltem föl önre, olyan szakszerűen magyarázta a háború kelléktárának részleteit, hogy őszintén szólva nem hittem a fülemnek. Annélkül, hogy most még az elején a részletekbe belemennénk, de majd persze sort kerítünk a beszélgetés során számos a háborúval kapcsolatos részletre, hadd kérdezzem meg, hogy ha ön nem a háború katonai központjából irányítja az orosz-ukrán háború hadműveleteit, honnan és hogyan képes követni ilyen bámulatos alapossággal, és nem napra, hanem órára készen az eseményeket? Hát én azt gondolom, hogy szerencsére a munkám a hobbim, és a hobbim a munkám is, tehát próbálom ezeket összekapcsolni, mivel nem a irányító központban, hanem a gyerekszobában éjszakánként próbálom a videókon, a térképeken követni az elemzéseket. Ez az, ami úgy segíti a tájékozódásomat. De hogy egy szenvedélyes ember, abban biztos vagyok. Tehát, hogy szenvedélyesen szereti a szakmáját és érdeklődik iránta. Ugye ez azért kiderül minden olyan interjúból, amit én hallottam, vagy előzetesen hallgattam önnel.
Igen, ez volt gyerekkorom óta a vágyam, hogy katonai dolgokkal, háborúkkal, hadviseléssel foglalkozzam, és szerintem most értem a pályám csúcsára, hogy egyetemi tanárként taníthatom is, és kutathatom is. No, akkor egy rövid életrajzzal kezdem a bemutatást. Minden vendégünknél így szoktunk eljárni, önnel sem tennék kivételt. Tehát Resperger István Szombathelyen született 1963. április 15-én, 59 éves. Apja agronómus, anyja konyhai dolgozó volt, 2 fiútestvére van, egyikük vállalkozó, másikuk Ausztriában dolgozik. Középiskoláját Sopronban végezte, majd a Kossuth Lajos Katonai Főiskolán kiváló minősítésű diplomát szerzett, aztán a Zrínyi Nemzetvédelmi Egyetemen doktorált summa cum laude minősítéssel. 2002 és 2004 között Hamburgban a Német Vezérkari Akadémiát is elvégezte, 2006 és 2012 között a magyar katonai képzés legmagasabb szintű stratégiai hadászati tanfolyamának parancsnoka, egyben a Kossuth Lajos Hadtudományi Kar katonai dékán helyettese volt. 2011-től 9 éven át a Nemzeti Közszolgálati Egyetem Nemzetbiztonsági Intézet és Szakkollégiumának igazgatójaként tevékenykedett. 2018-ban kinevezték egyetemi tanárnak. Több könyvet is írt, egyebek között a svájci hadseregről, az aszimmetrikus hadviselésről, majd a nemzetbiztonsági alapismeretek és a nemzetbiztonság elmélete a közszolgálatban címmel, valamint feleségével együtt írták meg az Iszlám Állam modus operandi harctéren, médiában és a pszichológiában című könyvüket. Jelenleg a Nemzeti Közszolgálati Egyetem katonai nemzetbiztonsági tanszékének vezetője. Felesége szakpszichológus, de hadtudományi végzettséggel is rendelkezik. 3 gyereke van, 33 éves fia informatikus, 19 éves nagyobbik lánya egyetemi hallgató, és van egy 5 éves kislánya is. Akkor nagyjából mindent elmondtam, ami 1-1,5 percben összefoglalható. Mielőtt belevágunk a részletes beszélgetésbe, igen röviden támogatónkért egy kis figyelmet. Activé Fiberség a rostbajnok. activefiberség.com. Nos, akkor rögtön térjünk a tárgyra. Ön hogy nevezi azt, amit az oroszok művelnek Ukrajnában, különleges katonai hadműveletnek, ahogy Putyin hívja, vagy háborúnak, ahogy normálisan a világ nevezi? Én azt gondolom, hogy ez mindenképpen háború. Itt invázió következett be, egy jogtalan támadást hajtott végre Oroszország. Egyrészt ez ugye szól a saját lakosságnak, másrészt az orosz különleges jogrendben, ha hadi állapotot hirdetne Ukrajna ellen, akkor ugye több behívást kellene végrehajtani, több eszközt kellene elvonni a gazdaságtól, illetve az emberek kiképzését fokozni, és ez nem jó fényt vetne Putyinra, sem otthon, sem a nyugati világban. Tehát akkor ez a magyarázat annak, hogy Putyin nem hajlandó háborúnak nevezni, nem pusztán csak taktikai okai vannak ennek. Igen, nem csak taktikai oka, hanem ugye a média, a pszichológiai hadviselésnek is a része, hogy azt a narratívát szeretné erősíteni, hogy az orosz lakosság védelme érdekében különleges műveletet folytat. Ön szerint létezik olyan biztonsági fenyegetettség, amely miatt egy ország ilyen gyilkos és pusztító háborút indíthat? Mert ugye Putyin és támogatói a világban arra hivatkoznak, hogy az oroszok joggal akarják a határaiktól távol tudni az ellenséges, amúgy hangsúlyozottan védelmi és nem támadásra létrejött katonai szövetséget, a NATO-t, ezért Oroszország önmaga és az állítólagos ellenség közé akar iktatni egy, hogy mondják, egy semlegesnek nevezett területet. De létezik olyan fenyegetettség Oroszország számára, amely miatt ezt a gyilkos háborút megindíthatta? Mi úgy látjuk, hogy ugyan a NATO keletebbre ment, és az az úgynevezett puffer zóna, vagy semleges zóna, amit szeret maga előtt tudni Oroszország a történelme okán, tehát hogy Hitler és Napóleon el tudott menni Moszkváig, ez a fenyegetés nem áll fenn. A NATO az egy politikai és védelmi szövetség. Másrészt ugye az országok méretéből is adódik, hogy ez a fajta fenyegetettség sem Ukrajna részéről nem áll fenn. Ahogy Kissinger fogalmazott, hogy az az ország ne érezze magát bezárva, illetve fenyegetve, akinek 13 időzónája van. Tehát semmi. Mármint, hogy Oroszország részéről, igen. Mi úgy látjuk, hogy nagyon kikerült a diplomácia eszköztárából például a preventív diplomácia. Nagyon sok megelőző diplomácia. Így van, a megelőző diplomácia. Le kellett volna ülni, letárgyalni, megbeszélni, nem fölfüggeszteni, mint például a NATO orosz tanácsot, a NATO ukrán tanácsot,
ezeket ott lehetett volna orvosolni. Akkor még decemberben, amikor Oroszország levélben fordult a NATO-hoz, és tulajdonképpen 3 pontban foglalta össze a saját követeléseit, akkor még lehetett volna egy olyan utat is választani, hogy leülnek az érintettek egymással, és mindaddig nem állnak fel a tárgyalóasztaltól, amíg mindannyiuk számára elfogadható megoldást nem találnak. Én úgy gondolom, hogy lett volna olyan fórum, ahol mondjuk független olyan országok lettek volna közvetítők, mint akik sokszor szerepelt már ebben, például Izrael, lehetett volna előrelépni diplomáciai téren. Mutatok egy térképet. Ezen a térképen Oroszország, Ukrajna, Európa nagyságrendileg látszik. Ha nem volna tragikus, nem volna nevetséges azt állítani, kérdezem, hogy a vörös színű nagyságrend fenyegetve érzi magát a sárgától, a kis sárgától, meg a kéktől, azaz a hatalmas Oroszország, ami a piros, a kicsi Ukrajnától, ami a sárga, és a valamivel nagyobb Európától, ami a kontinensen a kék színt jelzi. Ugye Oroszország mindig is megfogalmazta azt az érdekét, hogy a saját területeit biztonságban szeretné tudni. A NATO-nak a keletre való terjeszkedésével ezt ő fenyegetve érzi. Abból a téves információból, hogyha ezekre a NATO-nak a keleti területeire atomfegyvereket telepít a NATO, akkor Moszkvát 10 perc alatt, az Uralon túli területeket 15 perc alatt lőni tudja. Ugye a NATO az egy politikai és védelmi szervezet, tehát ez nem arra irányul, hogy Oroszországot atomrakétákkal lője valaki a 21. században. Na de akkor ezt miért nem tudja tudomásul venni Putyin, ha ez ennyire világos? Az ő történelmi ismeretei ugye erre a 2 rossz emlékre épülnek, Napóleonra és Hitlerre, illetve a 2007-es Müncheni konferencián adta elő még ugyanazt a problémáját, hogy a NATO túlságosan, gyorsan halad kelet felé, és ő erre nem kap megnyugtató válaszokat. Rátérve akkor Ukrajnára, még 3 térképet szeretnék mutatni. Az első a Komszomolszkaja Pravdában jelent meg Ukrajna lerohanása után 2-3 héttel. Tulajdonképpen ez az egyik lehetséges forgatókönyv és térkép Ukrajna felosztásáról. A vörös az Oroszországhoz csatolt területet jelenteni, a sárga Ukrajnáé maradhatna, a kék Nyugat-Ukrajna, azaz Galícia és Voliny, a kis lila és a kis zöld a magyar, illetve a román protektorátus alá kerülő terület. A következő térkép a realistábbnak nevezett terv, amely a villámháború kudarca után jelent meg, Ukrajna 1/3 elcsatolása, amit jobb oldalon a piros színű rész jelöl, a kék maradhatna Ukrajna területe, és ott lent a pinkes lila, az a Krím, már kész tényként kezelve Oroszország területeként szerepel. És végül csak tájékoztatásképpen egy térkép, ami azt mutatja, hogy körülbelül hol folynak a harcok jelenleg. A kérdésem 3 térkép után önhöz a következő. Ön szerint van még realitása, akár ez utóbbi, nem beszélve az előbbi elképzelésnek, már ami Ukrajna felosztását illeti? Ez ugye egy geopolitikai tanácsadótól érkezett ez a térkép, ezt Duginnak hívják, aki nagyon szélső, jobb oldalról indulva javasolta ezt az orosz vezetésnek, hogy ezt a vörös területeket, az úgynevezett Novorussziát, az új Oroszországot csatolják Oroszországhoz, a többit pedig fel kell osztani a környező és szomszédos országokkal. Hát a Duginról annyit el kell mondani, hogy ezt a térképet úgy szokta reklámozni, hogy a vállán egy RPG-7 kézi páncéltörő fegyver van. Nemzetközi szintéren ez elfogadhatatlan lenne, hogy egy szuverén országot, aki 1991 óta létezik, a szomszéd országok szépen megszállnak és felosztják maguk között, tehát ez vállalhatatlan. Ezért került sor inkább a katonai különleges akcióra, amit Putyin meghirdetett. A harmadik térkép, ahol a vörös területek vannak, ez ugye egy nagy elképzelése az orosz haderőnek, hogyha már a Kijev és a többi terület nem jött össze, akkor legalább ezeket a területeket megtartani. Erre látunk törekvéseket, hiszen a Donetszki-Luhanszki népköztársaság mellett Kerszonnál és a zaporozsicei déli területeken is szeretnék ezt kialakítani. Jelenleg erre van katonai erejük, későbbiekben kerülhet sor Odesszára és a moldáviai, transznisztriai területekre. Ön is úgy tudja, hogy ez a háború villámháborúnak indult. Ha igen, akkor mi az oka annak, hogy nem sikerült Ukrajnát
rövid idő alatt elfoglalnia és felszámolnia a nagy orosz hadseregnek? Ugye az orosz hírszerzés, illetve az orosz katonai tervezés arra alapozott, hogy egy kazahsztáni vagy georgiai típusú 8-15-20 napos művelettel megszállhatják az országot. Nem számoltak azzal, hogy nagyon jelentős ukrán katonai ellenállás lesz, nagyon jelentős lesz a lakosság mozgósítása az oroszok ellen. Általában a gépesített hadviseléshez kapcsolódik a villámháború, azok általában az ilyen típusú nagyságú országokat 30-40 nap alatt szokták úgymond elfoglalni. Ön mennyire véli megalapozottnak azt a hírt, hogy a háborút megelőzően Putyint a tanácsadói, a titkosszolgálatai, aztán az elemző intézetei nem merték tájékoztatni a valós helyzetről, így sem az ukrán ellenállás elszántságáról, amiről az imént beszélt, sem az orosz hadsereg képességeiről nem voltak valós információi Oroszország első számú vezetőjének? A történésekből látjuk, hogy a orosz titkosszolgálat azon direktorátusát, igazgatóságát lecserélték, akik az ukrajnai műveletek felderítéséért voltak felelősek. A logisztikai főnökét a hadseregnek szintén eltávolították, aki az ukrán műveletekért volt felelős. Tehát tényleg egy autokrata vezető, aki nagyon régen uralmon van, nem szeret rossz híreket hallani, így valószínűleg mind katonai, mind titkosszolgálati és diplomáciai részen rossz információkat kapott. Féltek tőle nyilván, és nem merték megmondani az igazat, ugye? Tony Radakin, a brit fegyveres erők vezetője szerint Putyin nem érte el az ukrajnai orosz invázió eredeti céljait, miután sorra hoztak rosszabbnál és rosszabb döntéseket. Az angol admirális a The Wall Street Journal című lapnak azt mondta, hogy meglepték az orosz kudarcok, szerinte ugyan Oroszország arra számított, hogy 30 nap alatt képes lesz átvenni Ukrajna irányítását, azonban a megdöbbentő, így mondja így, hogy megdöbbentő hírszerzési hibák következtében tervük teljes kudarcba fulladt. Bármi is legyen a végjátékuk, az drasztikusan különbözik a kezdőjátékuktól, mondta Radakin, aki szerint Oroszország alábecsülte az ukrán fegyveres erők bátorságát és leleményességét, bár a hadjárat azzal az ambícióval indult, hogy egész Ukrajnát elfoglalják, mindez kudarcot vallott, a NATO pedig sohasem volt erősebb, mint manapság. Ezt ön például osztja? Igen, osztom, hiszen a NATO nagyon szépen összezárt, megtette azokat a szükséges lépéseket, mint például a gyors reagálású hadtest, ami 40 000 fő katonát foglal magába, ennek a mozgósítása, a különböző tagországok, a keleti szárnyon a NATO-nak a megerősítése megtörtént, illetve a nagyon magas készültségi fokozatú dandár, ami 5000 fő, szintén a térségbe került diszlokálásra Lengyelország, Románia és a balti államok területén. A műveleteknél, amit láttunk, az sajnos alátámasztja a tábornok úrnak a megítélését, hiszen az első napokban az orosz haderő egy kb. 1600 kilométeres arcvonalról csak arra készült, hogy benyomulunk, mindenhol hát kenyérrel és sóval várnak minket, de hát ebből 7 fői kenyér lett, ami azért tudjuk, az nagyon kemény. Visszaütöttek, ezekkel a műveletekkel nem értek el sikereket, és valószínűleg ezért is kellett már módosítani a különböző célokat. Maga a NATO számára is meglepetés volt, hogy ilyen módon képes aktivizálni önmagát, hiszen a NATO hadereje nem tudom én hány évre visszamenőleg nem nagyon volt kipróbálva, pláne éles helyzetben. A NATO is ugye folyamatos gyakorlatokat hajt végre, de a gyakorlat és a valós élet az más. Pont korábban voltak olyan jellegű problémák, hogy azok az átcsoportosítások nem mennek olyan gyorsan, mint ahogy tervezni szokták. Most viszont éles helyzetben teljesen mindenki odaállt, illetve nagyon jól játszik az is, hogy a katonai költségvetéseket fokozni fogják az országok. Az hírlik, hogy az orosz ambíciókat komolyan korlátozza az ember- és eszközhiány. Ezt ugye megerősítendő rengeteg hír érkezik az orosz hadsereg szervezetlenségéről, az utánpótlás hiányról, az orosz katonák igen gyér harci kedvéről, illetve arról, hogy például Herson térségében már hónapok óta nem váltották le az odaállomásoztatott orosz katonákat. Ön szerint ezeknek a hadi elégtelenségeknek mi az oka?
Hát egyrészt a rossz stratégiai tervezés, hogyha arra készülünk, ugye, hogy 20 nap alatt elfoglalunk egy bizonyos területet, akkor utána a katonákat le lehet váltani. 71 napja folynak a műveletek, ugyanezek a katonák majdnem egy fél évig gyakorlaton voltak, tehát nyilván a morál, a fegyelmezettség teljesen más szintű, mint egy haderőben. A logisztikai problémák is abból adódnak, hogy általában azok az alegységek, dandárok, akik 3500 főt képviselnek, 30 napra képesek ellátni magukat. Ezek már ugye a 71. napon eléggé lelakták a készleteiket, ezeket után kell szállítani. És az ukránok ezeket az oszlopokat nagy szeretettel, aszimmetrikus módszerekkel, gerillahadviseléssel pusztítják, tehát eléggé a morál és a képesség így csökken. Ez volt az oka például annak is, hogy Kijev ellen ugyan megindult az orosz hadsereg, majd megállt, megtorpant, és tulajdonképpen visszament Kelet-Ukrajnába harcolni. Igen, a Kijev elleni művelet az nagyon sok katonai szakértőt meglepett, egy 2,9 milliós nagyvárosnak ilyen erővel neki feszülni nem lehetett, illetve az ukránok nagyon jól alkalmazták a stratégiai tartalékot, folyamatosan bevetették, megállították és nem tudták bekeríteni Kijevet. Ez egy óriási stratégiai vereség az orosz haderőnek. Ez egyúttal azt is jelenti, hogy Kijev végleg megmenekült? És ha így van, ez az ukrán hadsereg sikere, vagy az orosz hadsereg elégtelensége, mert ugye a kettő nem ugyanaz. Én azt gondolom, Kijev még nem menekült meg. Egyrészt folyamatos rakétacsapások érhetik, repülő, helikoptercsapások, illetve a Fekete-tenger térségéből ugye a különböző manőverező robotrepülőgépek. Sajnos még Ukrajna egész területére csapásokat tud mérni az orosz haderő a rakéta technológiája által. Katonai értelemben egyébként akkor tekinthető egy háború megnyertnek, ha a fővárost is teljes egészében maga alá rendeli a támadófél? Hát nagyon sokféle megközelítése van, én Karl von Clausewitzet emelném ki, ő 3 feltételt szab a győzelemnek, az ellenséges haderőt védtelenné kell tenni, el kell foglalni az országát, vagy az ország legfontosabb területeit, a harmadik pedig, ami biztos, hogy nem sikerülhet az oroszoknak, a nép akaratának a megtörése, hiszen nagyon nagy az ellenállás ellenük. Igaz lehet-e, amit szintén olvastam, hogy az orosz közkatonáknak fogalmuk sem volt róla a kezdetben, hogy hol vannak és miért vannak éppen ott? Ahogy állítólag ugye 1956 Budapest esetében sem tudták, hogy hol vannak és mire is rendelték ki őket. Igen, 56-ban kiabálták is, amikor a Tiszán átmentek, hogy ott vagyunk az afrikai csatornánál, tehát nem is tudták, hogy hol vannak. Itt azt lehet mondani, hogy mivel az orosz haderőnek az 1/3 az sorozott állomány, tehát egyszerű sorkatonák, ők nagyon régen gyakorlaton voltak, ők azt az információt kaphatták, nyilván a tisztek és az altisztek más információt kaptak, hogy bemegyünk és egy Kazahsztán típusú megszállásban lesz részünk. Ugye a katonák meg is tették a szükséges lépéseket, az egyszerű sorkatonák tindereztek, keresték a kapcsolatot az ukrán lányokkal, mert azt gondolták, hogy nem háború lesz. Hogy lehet így bánni emberekkel, még akkor is, ha ezek az emberek parancsot teljesítő katonák? Tehát, hogy nem tudatosítják azt bennük, hogy hova és milyen célból mennek. Hát sajnos, ha ilyent tesz az ember, és nem motiválja a katonáit, nem vezeti őket, nem tájékoztatja, akkor az a harci morál sok veszteséghez fog vezetni, illetve bizalmatlansághoz a parancsnok iránt, hogy hát parancsnok úr azt mondtad, hogy bevonulunk valahova, most meglőnek minket minden irányból, így a parancsnoknak a tekintélye teljesen elveszik egy-egy alakulatnál. Több esetben tapasztaltuk a hadszintéren, hogy saját katonák lőttek le parancsnokokat. Orosz parancsnokok haltak meg úgy. Hogy a saját katonáik lőtték agyon őket. Olvastam aztán orosz tankokról, amelyeket csak mozgatható koporsónak neveznek, hibásak, rossz konstrukciók, és ez régóta tulajdonképpen már a II. Világháború óta ismert tervezési hiba, hogy a járművekben, olvasom, található lőszer nincs megfelelően tárolva és védve, ami azt eredményezi, hogy nagyon könnyen megsemmisíthetők, a 3 tagú személyzetükkel együtt ezek a harckocsik, ha adott ponton találják el őket. Sokan ezzel magyarázzák egyébként az oroszok nagymértékű harckocsi veszteségeit is. Ez hogy fordulhat elő? Hogy nem tudott erről Putyin, vagy lehet az, hogy ez őt nem is érdekelte?
Ugye ez a hadikultúrákkal függ össze. Minden ország valamilyen hadikultúra szerint háborúzik. Általában a szárazföldi hatalmak, mint az oroszok és a németek a mozgáscentrikus hadikultúrát részesítik előnyben, és emiatt az orosz harckocsik tervezése mindig is a nagy tűzerőre, a gyorsaságra alapult, hiszen mély hadműveleteket végeztek. Ők a védettségre sokkal kevesebbet adtak, hiszen a Varsói Szerződés idején 35 000 harckocsia volt a Varsói Szerződésnek, tehát iszonyú mennyiségű eszköz létezett, őnáluk nem nagyon számított az emberélet. Az a típusú tervezés, ami a NATO-nál van, az mindig a harckocsi védettségét helyezi előtérbe, hiszen egy mai modern harckocsiban a legfőbb érték az a kezelő, aki kezeli a különböző tűzvezetőrendszert, lézertávmérőt, fedélzeti számítógépet, ezt meg kell védeni. A lőszer az orosz harckocsikban a régebbiekben például úgy volt elhelyezve, hogy az üzemanyagba volt beletolva, tehát mi mindig mondtuk, hogy a legszebb halál a harckocsizónak van, mert ha eltalálják, felrobban és el is ég. A német típusú, például Leopard harckocsiban, amit most vettük, egy külön ajtó választja el a kezelőszemélyzetet és a lőszert, tehát ha egy találat éri a harckocsit, akkor a robbanás kifele hat és megvédi a személyzetét. Erre sosem törekedett az orosz hadvezetés. Na de azért mind a második világháború óta, mind a Varsói Szerződés óta, hát sok évtized eltelt, hogyan nem korszerűsítette a harckocsi rendszerét Oroszország? Ugye 5 kategóriája van a harckocsi fejlesztésnek. Az 5. szint az nagyon sok költséggel jár, ezt a világ modern harckocsiai, például az izraeliek, a németek alkalmazzák, amikor aktív védelmi rendszere van a harckocsinak, tehát ha jön felém egy páncéltörő rakéta, akkor az én védelmi rendszerem kilő egy gránátot és felrobbantja ezt a gránátot. Idáig nem jutottak el az oroszok, ennek rengeteg problémája jelentkezett, főleg anyagi oka van, 10 000 harckocsit nem lehet azonnal felszerelni ilyen eszközökkel. Meg amit mond, ha jól értem, egyúttal azt is jelenti, hogy az emberélet az olyan nagyon orosz részről nem számít. Ugye az oroszok nagyon sok gyalogot vesztettek a második világháborúban, nagyon sok tisztet, körülbelül az arányok az 1:9 volt, míg meghalt egy német katona, addig meghalt 9 orosz, tehát nem számított az emberélet. De olvastam az orosz hadikommunikációs hálózat elégtelenségéről is, hogy megfelelő eszközök hiány bemérhető mobiltelefonokkal tartották egymással a kapcsolatot az orosz egységek parancsnokai, ezért is tudtak megölni az ukránok több magasrangú orosz tisztet, az ukránok szerint állítólag 12 tábornokot, de ezt egyelőre vitatják. Ilyen rettenetes hibák után az orosz legfőbb hadseregparancsnoknak azt gondolom, aki nem más, mint Putyin, normális országban nyilván le kellene mondania, nem? Hát ugye az orosz rendszer az nem fogja beismerni a hibát, ezt már tapasztaltuk. A kommunikációnál azért azt is meg kell említeni, hogy az teljes amerikai titkosszolgálat felderítés minden adatot megad az ukránoknak, például a Moszkva cirkáló elsüllyesztésén, illetve a különböző hadsereg és egyéb parancsnokságok bemérésénél, ahol nagyon sok rádiójel van, ezeket megadják az ukránoknak. Na de akkor ez azt is jelenti, hogy az amerikai és az orosz ilyen jellegű hadikommunikációs eszközök között megint csak óriási, világnyi a különbség az amerikaiak fejlettségének javára, ugye? Igen, hiszen az orosz rendszereket már az ukránok is fel tudják deríteni, és főleg csapásokat mérni, tehát legalább egy generáció különbség van az amerikaiak javára. Na de akkor mindent egybevetve, mennyire modern az orosz hadsereg? Hát Metternichnek volt egyszer egy jó mondása, hogy az oroszok sohasem olyan erősek, mint amilyennek látszanak, és sohasem olyan gyengék, mint amilyennek látszanak. Mi úgy látjuk ebben a háborúban, illetve én úgy látom, hogy van egy kétszintű háború. Az egyik zajlik a légierő, a rakétacsapatok, a haditengerészettel. Ebben nagyon modern eszközeik vannak az oroszoknak, ezekkel mérik azokat a csapásokat, ahol a rakétáknak 4-6 méter eltérése van. A másik pedig szárazföldön, amit látunk, az egy ilyen második világháborúra emlékeztető, de annak a talán inkább paródiája harckocsizóként úgy fogalmaznék, hogy utakon mennek előre, oldalról meg lövöldözik ki őket, tehát egy elmaradott gondolkodás. A másik oldalon meg azt látjuk, hogy az ukrán
tiszteknek a fiataljait, hadnagy, főhadnagy, századost, akik századokat vezetnek, nagyon jól felkészítették az úgynevezett mission commandra, azaz a feladatcentrikus háborúra. Ők nagyon jól dolgoznak, kisebb ellenlökésekkel akadályozzák az oroszokat. Ön azt mondta nemrégiben az említett Inforádióban, hogy kiszámolták, Ukrajna teljes megszállásához 2,6 millió katona kellene, és pillanatnyilag 900 000 katonája van az oroszoknak. Miért nincs akkor 2,6 millió katonájuk az oroszoknak, ha annyi kellene? Ugye békeidőben azt szoktuk mondani, hogy 250 lakosra kell egy katonát vagy rendőrt biztosítani, hogy fenntartsák a rendet, háborúban 50-re. Ugye van az oroszoknak a tartalékosokkal együtt közel 3 millió emberük egy háború megvívásához, de akkor az egész ország ugye háborúban áll, a gazdaság semmi nem fog működni. Tehát a megszállásra nincs elég ereje, és ugye ebből adódnak azok a sikerek, amit az ukránok elérnek. Ahol 200 kilométeres az utánszállítás, logisztika, lőszer, ezt szétlövik az ukránok. Az a 120 zászlóalj harccsoport, aki megkezdte a műveleteket, az most már csak 92, aki jelen van. A többivel mi lett? A többi vagy megsemmisült, mint eszköz, illetve ki kellett vonni a nagy veszteségek miatt, újra feltölteni őket, ki is kell képezni őket, és majd visszaküldik. Jelenleg 92 van a ukrán hadszintéren. Mi volt a nagy jelentősége, mert a tudósítások így jellemezték a Moszkva nevű orosz úgynevezett zászlóshajó elsüllyesztésének? Egyáltalán mi az a zászlóshajó? A zászlóshajó azt jelenti, hogy a zászlóshajón tartózkodik a flottának a parancsnoka, innen történik a hadi flottának az irányítása, a vezetése, de a legfőbb probléma az, hogy ez a zászlóshajó tartotta a kapcsolatot a szárazföldi parancsnoksággal, a légierő parancsnoksággal, a repülőcsapatokkal, tehát egy koordinátori szerepe is volt abban, hogy Kersonnál, illetve Mikolajevnál, illetve Odesszánál csapásokat tudjanak mérni. Tehát ennek a kiesése, ez nem csak a hadiflottának óriási veszteség, hanem az egész orosz inváziós haderőnek. És mivel lőtték ki az ukránok ezt a zászlóshajót, és az oroszok hogy nem számítottak rá, hogy az ukránok a rakétájukkal elérik ezt a hajót? Ez a kilövés ez úgy valósult meg, hogy a ukránoknak van hajó elleni rakétájuk, ez a Neptun rakéta, ez körülbelül 300 kilométeres hatótávolságú és 150 kg robbanóanyagot visz magával. Ebből 2 csapódott be a Moszkva cirkálóba. Egyes jelentések szerint amerikai segítség is jelen volt, P-8 Orion felderítő gépek adták azt a radarjelet, amivel egyrészt felderítették, hogy hol van a Moszkva cirkáló. Ez úgy történik, hogy a levegőben megy az amerikai felderítő gép, beméri, hogy pontosan hol van a Moszkva, és akkor ennek megfelelően adták a koordinátákat meg az ukránoknak? Pontosan, illetve a rávezetésnél, ugye ennek a Neptun rakétának van saját radarja. Ha végig azzal ment volna az ukrán rakéta, akkor nem biztos, hogy megvalósul ez a csapás, hiszen ezt a Moszkva fel tudta volna deríteni, hiszen nagyon hosszú ideig jelet sugároz egy rakéta, akkor van légvédelmi eszköze, megsemmisíti, így az utolsó 10-20 kilométeren amerikai jellel semmisítették meg. Jól tudom, hogy az oroszok megpróbálják kiemelni ezt a Moszkva nevű zászlóshajót a tengerből, és ha igen, miért? Annyira épp maradt még a zászlóshajó, hogy megéri kiemelni? Én nem hinném, hogy megérné, meg iszonyú technikai bravúr lenne, hiszen általában az ilyen hajókon rengeteg üzemanyag, robbanóanyag, rakéták vannak, tehát az a 2 becsapódó rakéta az magától nem süllyesztette ezt a hajót, hanem nyilván kellett a önrobbanás is a hajón a rakétákból és az üzemanyagból. Nyilván jelentős szimbolikus, ennél fogva erőt adó értéke van az ukránok számára az orosz hadihajók elsüllyesztésének. Ilyen tehát ugye a Moszkva nevű zászlóshajó elsüllyesztése, de ilyen volt az a meg nem nevezett orosz hadihajó is, amely megadásra szólította föl még a háború legelején a Kígyó-sziget ukrán védőit, akik finoman fogalmazva ugye a jó anyjukba küldték el őket. Azóta már az ukrán posta bélyeget is kiadott erről az emlékezetes eseményről, vagy ilyen volt Zelenszkij ukrán elnök emlékezetes mondása, amikor az amerikaiak megkérdezték,
hogy hogyan menekítsék őt ki Kijevből, azt felelte, hogy fegyvereket kér, nem pedig fuvart. Márpedig Harari, az ismert izraeli történész szerint minden nemzetet végső soron történetek, az ilyenfajta történetek tartanak össze. A mostani háborús történetekből nyilván generációk fognak élni, mert generációk fogják mesélni, hogy milyen módon is szálltak szembe az orosz csapatokkal, és ebből majd erőt lehet meríteni. Ezekkel a morális aspektusokkal számol a hadelmélet? Nyilván nem, ugye? De számolunk, hiszen rettenetes hatása van ez ugye egyrészt a saját csapatokra, hogy igen, ott ellenálltak, igen, kilőttünk egy zászlós hajót, a parancsnokuk hajóját. Tehát ez nagyon sok lelki erőt ad a küzdőcsapatoknak, illetve az, hogy bélyegen kiadják, az meg egy ország történetéhez fog hozzájárulni, amit hát ugye, ahogy Bismarck fogalmazott, Európában általában vérrel, vassal írják, ez is így történik most Ukrajnában. A legintenzívebb harcok régóta a Fekete és az Azovi-tenger körül folynak, a földig rombolt, tragikus sorsú ukrán városok itt találhatók, Mariupol, Melitopol, Herson, Mikolaiv, és itt van Odessa is, amely már szinte orosz támadás alatt áll. A cél állítólag az volt, hogy a szakadár területeken át szárazföldi útvonala legyen Oroszországnak a 2014-ben elcsatolt Krím-félszigethez. Na de Hersonnak, Mikolaivnak, Odesszának semmi köze a Krímhez. Akkor ez nyilván egy olyan stratégiai célja az oroszoknak, hogy Ukrajnát a teljes tengerparti sávban elzárják a tengertől. Ugye Odessa az egyik kiszállító, export és import része az ukrán gabonának, a könnyű iparnak, a másik Mariupol, illetve Berdjanszk kikötő, ezekből pedig a nehézipar szállított ki, illetve exportált, importált. Ugye egy ország, ha mindentől elzárják, azaz nem lesz tengerpartja, ez óriási hatással van a gazdaságra, illetve ebben a tengerparti sávban olyan lítiumkészletek is vannak, amelyekre szintén fáj az oroszok foga. Jelenleg milyenek a katonai erőviszonyok ebben a térségben? Azt látjuk a térségben, hogy ugye 92 orosz harci zászlóalj vesz részt a műveletekben. Most új parancsnokot kaptak, Dvornyikov hadseregtábornokot, ő 60 éves, ő, aki járt Kelet-Németországban, Szíriában, Csecsenföldön, megvan a ragadvány neve is, Szíria mészárosa. Ugyanis ez az a kegyetlen ember, ugye? Igen, aki Aleppót tette tönkre teljesen. Most módosítottak a stratégián, most egy kisebb arcvonalon, egy közel 450 kilométeres arcvonalon támadnak az oroszok, és szeretnék ott a Donbass térségében bekeríteni azt a 10 dandárt, aki ott harcol, mint ukrán dandár az orosz erők ellen. És azt tudjuk, hogy mekkorák a veszteségeik mind az ukránoknak, mind az oroszoknak? Hát igen, ez is nagyon érdekes, hogy akkora média háború zajlik, hogy még például a Pentagon is úgy adja meg a veszteségeket, hogy az oroszok szerint, az ukránok szerint, a Pentagon szerint és a szakértők szerint. Van egy blog, amely elég jelentősen meg tudja ítélni geofelvételek alapján a veszteségeket. Mind a két fél közel 20 000 embert vesztett már személyi állományba. Ami fájdalmasabb, az az ukránoknak fájdalmasabb, hiszen kevesebb eszközük van, és főleg a harckocsikból, tüzérségi eszközökből elvesztettek 50-60%-ot, és nem véletlen, hogy Zelenszkij úr is ezeket kéri a nyugattól. Orosz részen is jelentős a veszteség, több, de mivel több van az oroszoknak, ezért még tudják folytatni a műveleteiket. Na most jól gondolom, hogy Oroszország a Donyeck-medence megszerzésével, hát nem tudom másképpen mondani, gazdagságot is szerez, ásványi kincseket, termőterületeket, illetve gyárokat. Ehhez képest viszont nem látszik nagyon logikusnak lebombázni a hatalmas mariupoli Azovstal fémművet, ha egyszer a fémműre, mint gazdasági erőforrásra szükség van. Ugye Lidl-Hart a stratégia könyvében mondja, hogy a felső stratégiának, azaz a politikának arra is kell gondolni, hogy mi lesz a békében. Mi lesz Ukrajna sorsa, ahol 10 millió ember már elhagyta a lakhelyét, vagy Ukrajnán belül, vagy az Európai Unióba vándorolt, illetve ugye pont a Donyecky régió az, amely a legtöbb GDP-ét adta Ukrajnának. Ha ezt most ez a Dvornyikovra bízzák, akkor abból ott kőkövön nem marad, ahogy fogalmazni szoktak. Be lehet jelenteni esetleg egy katonai győzelmet, de semmi értelme nincs gazdasági, illetve politikai szempontból.
És ha jól olvastam, ezeknek a mariupoli Azovstal acélműbe beszorult embereknek, akik akár katonák, akár civilek, nincs utánpótlásuk, se élelem, se víz, se gyógyszer. Hogyan élhetik túl? Bár folyamatosan, mintha a civilek szabadulnának ki, tehát az elmúlt napokban a hírek ezt tartalmazták, de még mindig azért jelentős az ellenerő ott. Igen, ugye ez egy 430 000 fős város volt, 2014-ben foglalták el az ukránok, megerődítették, most körülbelül 15 zászlóalj harccsoport foglalta vissza, sajnos ugyanazzal a módszerrel, ahogy Dvornyikov szokott dolgozni, tüzérséggel, és ezek a beszorult erők, akik körülbelül 1900-an lehetnek lenni ebben a 7 szintes bunkerrendszerben, amit a hidegháború alatt építettek, közel 500 sebesülttel és 1000 civillel. Ez nagyon jelentős probléma, hiszen távol van az arcvonal, az ukrán erők nem tudnak a segítségükre sietni, a tenger felől sem lehet kimenekíteni őket, mint amit kért az Azov parancsnoka, hogy mint Dönkirknél küldjenek hajókat, sajnos az oroszok ellenőrzik. Élelmük és az ivóvíz és a lőszer is fogytán van sajnos. És akkor hogyan érik túl? Valószínűleg ott fognak meghalni? Hát nagyon ritkán teszi le ukrán katona a fegyvert, csak végszükség esetén. Körülbelül 70 napja harcol Ukrajna, és közel 55 nap óta ellenáll Mariupol, bár katonai szempontból már a város elesett és a kikötő is, mi így tekintjük. Egyébként egy acélmű alá miért építettek bunkerhálózatot? Ugye a hidegháborúban a kiemelt fontos üzemek, mint például ez, aminek nem tervezték az áttelepítését egy konfrontáció idején, a különböző légi és atomcsapások miatt tervezték közel 40 000 főre ebben az acélgyárban, hogy ott elhelyezzenek a bunkerban civil munkásokat, hogyha majd elmúlik a veszély, akkor feljönnek és folytatják a termelést. Mit mond ilyen helyzetre a nemzetközi jog vagy a hadjog? Mi a teendő a civilekkel, a sebesültekkel, a katonákkal? Ugye a hágai konvenció, amit 49-ben írtak alá az országok, az mindig leírja, hogy egyrészt civileket nem lehet támadni, illetve a katonát is addig lehet támadni, amíg védtelenné nem válik, tehát megsérül. Ha megsérül, nem folytatható ellene támadás, ezt be kellene tartani. Még valamikor Napóleon mondta a háborúk kapcsán, hogy aki katona és a gyengék ellen fordítja a fegyverét, az gyáva. Ezt az alapkiképzéstől kezdve minden hadseregben megtanítják, hogy civilekre nem emelünk kezet. Hogy megy katonailag egy ilyen város, mint mondjuk Mariupol elfoglalása, azaz elpusztítása? Ön azt mondta a már említett interjúban, hogy több szakasza van az ilyen műveleteknek, és az utolsó szakasz a házról házra szakasz, amikor úgy tisztítják meg a terepet, hogy kézigránátokat dobnak be a házakba. Belegondolni is rettenetes. Ilyen tényleg lehetséges? Hát ugye, ha az adott területen csak katonai erő maradt, akkor ugye egyrészt körbe kell venni a várost, elszigetelni teljesen, ezt követően új erőket hozni oda, akikből megszervezik azt, hogy ki melyik házat, melyik kerületrészt, vagy éppen az Azovsztálon belül melyik épületet fogja elfoglalni, és ezt ugye el kell szigetelni, behatolni az épületbe, ahol a védő mindig előnyben van, hiszen több irányból vezethet tüzet. Ez egy nagyon véres kéziharc, kézitusa, közelharc. Hogyan kerülnek csecsen és szíriai harcosok az orosz hadseregbe? Mert ugye róluk is lehet olvasni egyre gyakrabban. Ugye Csecsenföld Oroszországgal kötött olyan szerződést, hogy mindenben támogatja Oroszországot, így baráti segítségnyújtásként jelen van a hadszintéren. Az orosz haderőbe van integrálva az a csecsen közel 10 000 harcos, akik részt vettek a különböző műveletekben. Főleg Mariupolban, a Donbassi régió irányából nyomultak be, és azokat a területeket foglalták el, ami Mariupolhoz tartozik. A szíriaiakat a Wagner csoport, ez egy katonai magánvállalkozó csoport toborozta Szíriában. Róluk mit kell tudni? Ezt akartam kérdezni. Ugye a katonai magánvállalatok megjelentek sajnos a hadszíntereken, az iraki háborúban, Szíriában, mindenhol, ahol helyettesítik egyrészt azokat a feladatokat, tehát konvojok kísérése, logisztikai feladat, őrzés, védelem, vagy éppen a piszkos munkát elvégzik a katonák helyett.
Ezek általában... De ezeket az állam szerződteti? Tehát adott esetben a Wagner csoportot az orosz állam, az orosz politika? Hát igen, az összefüggések megvannak, hogy mely oligarchák, mely vállalatokon keresztül szervezték meg ezeket a katonai vállalatokat, akik üzleti alapon vállalják azt, hogy toboroznak például szírharcosokat 300-tól 3000 dolláros havi fizetésig a tudásuk, képességeik szerint, és nyilvánvalóan a zsoldos ugye az adott konfliktusban az a Hágai konvenció 47-es pontja szerint, aki nem az adott feleknek a állampolgára, nem lakik az adott területen, és ugye pénzért végzi ezt a tevékenységet. Így jelentek meg a szírek is, most már bizonyíthatóan a konfliktusban. És ilyen esetben, ha ők követik el a vérengzéseket, a terrorcselekményeket, akkor az az ország nem is számon kérhető, amely megbízta őket, jelen esetben Oroszország? Hát áttételesen ugye kivizsgálható és megállapítható a felelőssége, viszont a zsoldosnak van egy kitétele, hogy nem tekinthető harcosnak, tehát ha ő megsérül, ő ellene addig folytatható a fegyveres küzdelem, amíg meg nem hal, tehát nagy empátiára nem számíthatnak a zsoldosok az ilyen háborúkban. Állítólag a Wagner csoport tagjai voltak megbízva azzal, hogy a háború első napjaiban öljék meg Zelenszky ukrán elnököt, illetve a családját. Miért nem tudták ezt megtenni? Hát ugye egyrészt egy olyan védelme van az ukrán elnöknek, ami körül ott vannak a speciális, különleges képességű csapatok, egyrészt ott van körülötte a Nemzeti Gárda, mindenkit ismernek, tehát az, hogy valaki beszivárog Kijevbe teljesen más egyenruhában, teljesen más módszerekkel, ez egyrészt keresztülvihetetlen, úgyhogy nincs körbezárva a város, másrészt olyan titkosszolgálati védelmet kapott Zelenszky amerikai segítséggel, nyugati segítséggel, ami mind lehetővé tette a kommunikációját, hiszen sajtótájékoztatókat tart. Sőt, államról államra minden parlamenttel beszél is. Így van, meg politikusokat fogad Nyugat-Európából, tehát a védelme az maximálisan biztosított, így nem is nagyon van lehetősége egy kisebb csoportnak egy 3 milliós fővárosban megtalálni az elnököt. Itt most tartunk 10 másodperc szünetet, addig támogatónk jut szóhoz, aztán folytatjuk. Neked sincs időd egészségesen étkezni? Az Activé Fibershake másodpercek alatt elkészül, órákra eltelít és díjnyertes ROS kombinációja támogatja az emésztésedet. Visszatérve az orosz-ukrán háborúhoz, Resperger István ezredessel, a hírszerzésnek ez lenne a következő fejezet, mi a szerepe ebben a háborúban, és hogyan működnek a különböző hírszerzések, az oroszok, az ukrán, az amerikai vagy a brit, mert a hírekben sokszor hivatkoznak még a brit hírszerzésre is. Különösen annak a hírnek a fényében kérdezem ezt, hogy a minap a New York Times közzétette, hogy hírszerzési információkat osztott meg az Egyesült Államok Ukrajnával. Az ukrán haderő ezen információknak köszönheti, hogy képesek voltak felkutatni és likvidálni az orosz katonaság több tábornokát is. Hát ugye a felderítés és hírszerzés sokkal korábban kezd dolgozni, mondjuk orosz részről, mielőtt megkezdték az ukrán inváziót. Azt szoktuk mondani, hogy ilyen háborúk előtt, vagy konfliktusok előtt egy ország könyv készül. Ebben a teljes földrajzi, gazdasági, minden olyan adatot közlünk a haderővel, ami szükséges lehet az ő műveleteikhez. Ilyenkor ugye nem csak a humán hírszerzés, az a személyes hírszerzés jelenik meg, hogy kémek jelennek meg Ukrajnában, hanem ilyenkor a műholdak, a különböző lehallgató rendszerek minden rádióforgalmazást feltárnak, illetve vannak olyan részlegei a hírszerzésnek, akik semmi másból nem dolgozik, mint ami az interneten van, azaz nyílt információkból lehet összeszedni nagyon sok dolgot, sőt azt mondjuk mostanában, hogy a nyílt információk körülbelül 70%-át teszik ki azoknak, amivel megindulnak a műveletek. A amerikai hírszerzés ugye nagyon pontosan be tudja mérni a rádiójelek kibocsátása alapján, hogy hol van az arcvonal, hol vannak a parancsnokok, hol vannak a parancsnokságok. Ha ezeket a koordinátákat időben megkapja az ukrán fél, már pedig azt láttuk, hogy megkapta, akkor jelentős veszteségeket tudnak okozni. Most éppen Kersonnál lőttek szét egy hadsereg harcálláspontot, 2 tábornok meghalt,
egy pedig kómában van. Az mennyire lehet megalapozott hír, hogy az ukrán hadsereg az összes erénye ellenére nem igen lett volna képes tartani magát, különösen nem 70 napon túl, ha a hadműveletek jelentős részét nem amerikai katonai központból koordinálnák. Több magasrangú amerikai tisztségviselő a New York Times-nak adott információ alapján a Biden kormány gyakorlatilag valós idejű harctéri megfigyelést biztosít Ukrajnának, értve ezen az orosz csapatmozgásokat is. Amerika tehát, ha jól értem, megadja az ukránoknak az oroszok gyakran költöző mobil főhadiszállásának koordinátait, amiket aztán az ukránok a saját információikkal összevetnek, majd csapást mérnek adott esetben mondjuk az orosz vezérkarra. Erről ön mit gondol? Mennyire Ukrajna védekezése ez még az orosz agresszióval szemben, és mennyire mondjuk úgy a nemzetközi összefogásé? Én úgy gondolom, hogy enélkül a segítség nélkül körülbelül 20 nap alatt a front elveszett volna, hiszen ha az erőviszonyokat nézzük, amit felvonultatott az orosz haderő, az legalább 2-3-szoros erőfölényben voltak. Tehát körülbelül 1200 harckocsival vonultak fel, és mondjuk 400 volt az ukránoknak. A másik fontos, hogy nem csak a parancsnokságok harc álláspontjait adják meg, hanem azokat a logisztikai oszlopokat, amik elindulnak ugye vasúton, mondjuk Oroszországban, a Baltikumból, a balti katonai körzetből, mondjuk üzemanyag, lőszerszállítmány, és amikor ez beér Ukrajnába, amikor ezt megkapják az ukránok, akkor alkalmazzák szívesen a török drónjaikat, hiszen ha ezeket kilövik, akkor az elől harcoló zászlójak se tudnak tovább menni. És akkor, hogyha ilyen nagy mértékben támogatja Amerika, illetve a nemzetközi közösség Ukrajnát, nem állhat-e elő az a helyzet, hogy az ilyen és hasonló támogatások miatt Putyin elveszti még jobban a fejét, és kiterjeszti a háborút, adott esetben megtámadja a NATO valamelyik Oroszországhoz közeli tagállamát? A fegyverszállítmányok kérdésében fogy a türelmük, ez látszik abból is, hogy egyre több polgári létesítményt, vasútállomást, elektromos központot rombolnak Nyugat-Ukrajnában, Odessa környékén, hiszen a beszállítások itt jelennek meg. Én bízom benne, hogy mind a külügye, mind a diplomáciai része Oroszországnak reálisan kezeli az erőviszonyokat, hogy nem mérhető az orosz erő a NATO-hoz képest, és nem fog megtámadni NATO országot. Számos ukrán városban, településen rettenetesek az emberáldozatok, és rettenetes az is, amikor azt látja az ember, hogy porig romboltak, élő, eleven, valaha nagy gonddal megépített és szépített városokat is. Milyen fából faragták azokat a katonai és politikai vezetőket, akiket sem az emberek, sem az épített világ pusztulása nem érdekli, vagy nem érinti meg? A 20. század háborúit az jellemezte, hogy 80%-ban katonák haltak meg, a mostani konfliktus pedig kimutatható, hogy általában ezekben az aszimmetrikus konfliktusokban főleg a civil lakosság a szenvedő fél. Sajnos nem úgy van, mint a középkorban, hogy egy csatamezőn megvívták a háborújukat, a beépített terület, a lakott terület, sajnos ez hadszíntérré vált. Hogy aztán melyik parancsnok hogy éli meg ezt magában a hadszintéren, a frusztrációját, azt, hogy várost kell lőnie, vagy éppen azt gyönyörű mondja, épületeket tesznek tönkre, az emberi életek nyilván mindenek előtt, de hát olyan szép építmények, olyan gyönyörű városrészeket néztem fotókon, amik mind-mind már romban állnak. A pusztítást, amit az orosz hadsereg véghez visz, nem lehet a harccal együtt járó járulékos veszteségnek nevezni. Az ENSZ szerint az Ukrajnában elkövetett atrocitások 90%-át orosz erők követték el, méghozzá az orosz vezetés bátorításával és szervezetten a tömeggyilkosságokat, a fosztogatásokat, a töménytelen nemi erőszakot, vagy pedig a több százezer ukrán oroszországi deportálását. Ön is így tanulta? Ilyen a háború? Szoktuk mondani, profi katona ilyet nem csinál, a többinek meg tilos. Egy támadást úgy tanítunk ma is az egyetemen, a főiskolákon,
hogy mindenképpen el kell kerülni azt, hogy civileket érjen, és amikor én még leteszem a haditervemet, akkor még mindig oda jönnek a jogászok, hogy arrébb kell lőni, mert ott iskola van, vagy egyéb van, vagy olyan létesítmény vagy a közelbe, hogy esetleg a másodlagos hatás se érjen egy olyan objektumot, ahol civilek lehetnek. Szimulált támadásnál teszi gondolom a haditervet, ugye? Igen. Tehát ezt tanítjuk a szimulátorokban is, egyebekben, hogy ott mondjuk ENSZ világörökség része van, ott műemlék van, ott templom van, ott iskola van, tehát tessék megtalálni azt a sávot, ahol lehet harcolni civilek támadása nélkül. Néhány eszközről szeretném kérdezni, például a kazettás bombák használatáról. Az erről szóló tilalmat Oroszország nem írta alá tudomásom szerint, használták is őket Ukrajnában, ahogy a termobárikus fegyvereket is. Ezek állítólag az úgynevezett élő erő megsemmisítésére szolgálnak. Hogyan működik a kazettás bomba, és hogyan működnek a termobárikus fegyverek? A kazettás bombákról szóló szerződést Ukrajna sem írta alá, sajnos. Ez a fegyver egyébként nem gyalogság és személyek ellen van, ezt harckocsik ellen fejlesztették ki, amikor egy nagy rakétába 200-300 kis rakétát helyeznek el, és nyílt területen, főleg sík területen kilövik a harckocsik fölé, és azok fölülről megsemmisítik a harckocsikat. De sajnos láttuk városok központja ellen is bevetve, hát ott autókat lőtek szét vele. Hogy kell ezt elképzelni? Tehát itt a rakéta, és abban még van további? További kis rakéták, és a felső röppályán szétrobban ez a rakéta, és a kis rakéták pedig megkeresik a fém célokat, azaz a harckocsikat főleg. Aha. Ezeket arra fejlesztették ki. Városban nem nagyon lehet alkalmazni, erdős-hegyes terepen sem, mert nem látja és nem fogja megtalálni a célokat. És a termobárikus fegyverek? A termobárikus fegyvereket látjuk, hogy ott vannak az utcákon, és viszik a helységharcokba az oroszok. Ez a TOS 1-es rendszerű rakéta, sorozatvető, ami valójában egy lángszóró, ez egy vegyi anyagot permetez ki körülbelül 2-3 kilométerrel önmaga elé, ahol az ellenség élő ereje van, főleg fedett helyen vagy pincében, begyújtják ezt az anyagot, ez elvonja az oxigént, és így halált okoz az alatta levőknek, nagyon csúnya módon leszakad a tüdejük. A lakosság ilyen mérvű pusztításának, kínzásának, a tömegsíroknak mi a hadászati célja? A megfélemlítés? Mert azt nem mondhatjuk, hogy az uralom alá vont területek megtisztítása az ellenséges érzelmű lakosságtól, hiszen ukránokat, oroszokat válogatás nélkül ugye ölnek. Igen, ez a legszörnyűbb ebben a háborúban, hogy a orosz-ukrán vegyes házasságok, illetve a lakosságot nem lehet külön választani, hogy ki ukrán, ki orosz, hiszen együtt élnek, együtt dolgoztak korábban is. A háborúban ezeknek az alkalmazása sokszor már azt mutatja, hogy a végső fázisban vannak, elkeseredettek és frusztráltak a vereségeik miatt. Na de azon gondolkodom, hogy mit érnek ezek a nemzetközi egyezmények akkor, ha van egy ország, jelen esetben Oroszország, és fütyül rájuk. Legalább annyit ugye elértek ezek a nemzetközi egyezmények, hogy például 1993 óta a vegyi fegyverkészleteket fel kellett számolni. Sajnos Szíriában, illetve egyéb országokban még voltak, meg alkalmazták is őket mind a kormányerők, mind a lázadók, ezt láttuk, de ezek legalább korlátozás alá kerültek. Vegyi fegyvert bevetettek, mert erről is megoszlottak a hírek Ukrajnában az oroszok? Az amerikai hírszerzés szerint nem megerősíthető. Mariupolban volt olyan, hogy a katonák, az Azov katonái éreztek valami fejfájás, szédülést, de ez nem lehetett vegyi fegyver, mert azok a szarin, szomán, VX olyan tüneteket okoznak, ami fulladásos, görcsös halált okoz, tehát ezek nem azok a fegyverek voltak. Egyébként nagyon egyszerű fegyverekből egy 81 mm-es aknavetőből már kilőhető. Ön szerint mi az értelme és mi a célja az atomfegyverekkel való orosz fenyegetésnek? Ezt azért is kérdezem, mert a napokban a lengyel és a litván határ közelében a Kaliningrádi NKV-ban gyakorlatoztak atomtöltet hordozására is képes Iskander M rakétáik szimulált indításával az orosz katonák. A gyakorlaton egy és több célpont ellen is imitáltak csapásokat, valamint azt is gyakorolták, hogy az indítás után milyen gyorsan tudnak helyet változtatni, ha ellencsapás érkezne. Ezt még mindig fenyegetésnek érdemes tekinteni? Ez szerintünk inkább a médiának, a diplomáciának szól, hiszen a háttérben zajlik ugye Finnország és Svédország NATO-hoz való közeledése.
A világban 13.080 darab atomrobbanófej létezik. Ennek a 13.080, ez szám szerint így pontosan tudják? Ezt minden évben közzéteszi egy kutatóintézet. És oroszok, ha nem közlik, vagy oroszok nem az igazat közlik, hát ezek után is semmi nem csodálkozni. Akkor mi van? Hát a tavalyi évben közölték 6300, volt 5700 az Amerikai Egyesült Államoknak. Mi azt mondjuk, hogy ezek a legdrágábban kifejleszthető és a legalkalmazhatatlanabb fegyverek. Ezeknek ugye a céljuk mindig a visszatartás és az elrettentés. Nem véletlenül nevezte a nyugati sajtó is kartcsörtetésnek, hogy most kipróbáltak például egy RS-28 Sátán 2 nevezetű 16 000 kilométeres hatótávolságú ballisztikus rakétát, amin 10 robbanófej van még, tehát 10 városra tudják irányítani. Tehát a föld bármely pontját az oroszok el tudják érni, hiszen ezeket vagy szárazföldről, vagy légierővel, repülőgépekről, vagy tengeralattjárókról indítják. Na de mi az értelme az ezzel való hivalkodásnak vagy fenyegetésnek? Hát egyrészt ugye valamivel a nagyhatalmi státuszát szeretné bizonyítani Oroszország, amit megtépáztak Kijevnél, meg a Moszkva elsüllyesztésével. Legalább ezt hangsúlyozni kell, hogy mi továbbra is, ha más nem, katonai és atomhatalom vagyunk. Milyen hatósugarú atomfegyverek vannak, és azokhoz képest melyekre gondolhatnak az oroszok, amikor ezzel fenyegetőznek? Ugye általában stratégiai szinten az interkontinentális ballisztikus rakéták vannak, ezek 16-25 ezer kilométer hatótávolságúak. Vannak a hadműveleti rakéták, amelyek ugye például az Iskander közel 500 kilométeres hatótávolságú és 800 kg robbanóanyagot visszaadott helyszínre. Ez is felszerelhető atomfejjel. Ezek közepes hatótávolságok. Az mennyit jelent a közepes hatótávolság? Ez a 5-600 kilométer. A nyugat szerintem hónapok óta tartó törekvése az, hogy elkerülje a világháborút, azaz az, hogy az európai országok és az Egyesült Államok közvetlen fegyveres konfliktusba keveredjenek ugye Oroszországgal. Mert az tényleg világháború, amiből hiába is próbálnánk kimaradni, természetesen nem függ a magyar politikai akarattól. De ön szerint elképzelhető-e az a helyzet, például az orosz atomfegyver bevetése, amelynek mégis egy újabb világháború lehet a következménye? Hát a legélesebb helyzetben akár ez is előfordulhat, de ehhez ugye a orosz doktrinákat tanulmányozva két eset kell bekövetkezni. Az egyik az orosz létérdeknek a teljes fenyegetése. Ezt ugye nem látjuk azzal, hogyha... De ezt ki mondja meg? Ezt maga Putyin állapítja meg, ha úgy akarja, nem? Igen, de azért azt nehéz bizonyítani mondjuk, vagy nehéz megindokolni, hogy Ukrajnából kivertek minket, de még Oroszország áll, akkor a létérdek, a terület, a népesség megvan. A másik pedig, hogyha egy olyan megelőző csapást szeretne mérni valamilyen erőre, aki támadást készít ellene, ez nem a NATO, hiszen a NATO politikai védelmi szövetség. Arról mit gondol? Kérdezem, képes lenne a nyugat, beleértve magunkat, magyarokat is időben érzékelni, amennyiben az oroszok esetleg durvább eszközök bevetésére készülnek? A mai műholdak világában, hogy mondjuk egy interkontinentális ballisztikus rakétát készültségbe helyeznek, ezt egyenes adásban lehet szinte látni. A csapatok összetartásával, a rakéták feltöltésével, üzemanyaggal a helyzetre, tehát ezeket érzékelni lehetne. Rendben van, érzékeljük ezt. De hogy ezt ki is lövi, vagy ha kilövi, akkor mennyi ideje van még a célpontnak? Hát ez nagyon nehéz kérdés, hiszen ugye 4 szintje van az atomfegyverek bevetésének, van a normál állapot, van a készültségnek a fokozása, ezt rendelte el Putyin, ez a második fokozat, a harmadik... Itt már tartanak. Igen, de ez csak annyit jelent, hogy a személyi állomány bent tartózkodik, illetve bizonyos előkészületeket tesznek az eszközök kezelésével, illetve a harckészültség fokozásával. A harmadik szint lenne az, amikor nagyon nagy fegyveres konfliktus van, és fel kell készülni erre, és a negyedik fokozat az, amikor ezek bevethetőek. Tehát ez sem egy egyszemélyi döntés, hanem ez egy nagyon hosszú rendszernek a története, míg atomfegyvert lehet alkalmazni. És ön hisz abban, hogy Oroszországban minden ennek megfelelően történne? Hát egyszemélyi vezetés van. Putyin akkor lép át egy fázist, amikor úgy gondolja.
nem csak Putyin háborúja, ez az orosz oligarchák, az orosz katonai, politikai vezetés, amikor egy döntést meg kell hozni, ezt nekik is szentesíteni kell. Én bízom abban, hogy ők reálisak ebben a kérdésben. Milyen technikai esélye lenne az oroszoknak egy úgynevezett taktikai atomcsapás kezdeményezésére és végigvitelére? Ezt meg tudják valósítani, hiszen ezek a fegyverek már a hidegháború korában is voltak, az úgynevezett táskabombák, amikor különböző városokba juttattak ilyeneket, hogy egy adott konfrontáció esetén felrobbantsák, illetve egy területet hosszú időre sugárövezetté tegyenek, tehát lakhatatlanná úgymond. Ezeknek az eszközöknek elég könnyű az alkalmazása, kisebb harcászati, hadműveleti vagy hadászati rakétákkal célpontra eljuttathatók. Mit jelentenek közelebbről ezek a taktikai eszközök, taktikai atomcsapás, és miben különbözik a hétköznapi, úgymond hétköznapi atomcsapástól? Hát ugye, ha a Hiroshimát vesszük alapul, az egy alaptámadás volt, és Nagasaki ellen a világtörténelemben. Ez egy nagyvárost elpusztít. Itt egy nagyon kis hatóerejű eszközről, fél vagy 0,2 kilotonnás eszközről van szó, ami egy nagyvárosnak egy-két kerületét érné, de ugye élhetetlenné tenné a várost is, ahol mondjuk ezt alkalmazzák, vagy esetleg katonai erő ellen, hogyha át akarnak törni valahol, ezt lehet bevetni csapatok ellen. Az amerikai külügyminiszter helyettes Victoria Nuland azt mondta néhány napja, hogy idézem, csillagászati árat fizettetnének Oroszországgal, ha atomfegyvert vetne be Ukrajnában. Mi lehet ez a bizonyos csillagászati ár? Ugye azért az amerikai külpolitika is szeret túlozni, hiszen nagyon jól tudják, hogy ha ők is tömeges atomcsapást mérnek Oroszországra, az egyértelműen a orosz válaszcsapást kezdeményez Oroszország amerikai területek ellen. Tehát mindig azt szoktuk mondani, hogy általában arányos és jogos választ kell adni mindig arra a fenyegetésre, ami bekövetkezik. Ténylegesen milyen védelmi eszközök állnak a nyugat rendelkezésére, ha egyáltalán egy esetleges keletről érkező atomcsapás következménynek legalább a mérséklésére? Általában ugye az amerikai féltekén, a kanadai részen vannak azok az előrejelző rendszerek, amik érzékelik, illetve jelzik, hogy Oroszország ilyen csapást készít elő Amerika irányába. Ezeknek a repideje körülbelül 35-45 perc, tehát itt akkor lehet esetleg az embereket óvóhelyre vinni, illetve a különböző rakétavédelmi rendszereikkel ezeket a rakétákat ugye megsemmisíteni. Ez is egy kérdéses, főleg a több robbanófejes rakétáknál, hiszen amikor egy rakéta 10 másik rakétára válik szét, rengeteg ellenrakétára lenne szükség. A NATO-nak van az európai hadszintéren is egy hasonló védelmi rendszere, az Aegis rendszer. Ez hadihajókra telepített radar, felderítő rendszerek. Ezek tudják felmérni egész az Urál vidékeig, hogy milyen rakétákat indítanak Oroszországból melyik irányba, és nyilván ha telepítenek Európába is ilyen rakétavédelmi rendszereket, mint a Patriot, vagy a egyéb rendszerek, akkor ezekkel lehet elhárítani. De ilyenek még nincsenek Európában? Patriotok már vannak, ezek főleg légvédelmi, illetve rakétavédelmi rendszerek. Ha jól sejtem, ebből vagyis a nyugatnak a világháború elkerülésére irányuló törekvéséből következik az a látszat, tévhit, rémhír vagy összeesküvés elmélet, ahogy tetszik, hogy Oroszország és az Egyesült Államok Ukrajna feje fölött, Ukrajna feláldozásával vívja tulajdonképpen a maga világháborúját. Előítéletek meg összeesküvés elméletek ellen védekezni hát nem nagyon lehet. De hát ha önnek van vagy vannak meggyőző érvei arra vonatkozóan, hogy nem így van, azaz Oroszország és az Egyesült Államok Ukrajna feje fölött, Ukrajna feláldozásával nem vív semmiféle világháborút. Pontosan, hiszen ugye az oroszok jogtalan invázióját az ukránok megpróbálják feltartóztatni, illetve megnyerni ezt a háborút hosszú távon. Az ugye már kérdéses, hogy a melyik NATO ország milyen nagy segítséget nyújt. Ugye Amerika közel 3,8 milliárd dolláros segélyt adott már katonai téren Ukrajnának.
Ezek nélkül Ukrajnának a főbb területei már elestek volna. Az is egy érdekes kérdés, hogy ezt nem egyedül vívra Ukrajna, hiszen rengeteg haditechnikai eszköz kap, ehhez kellenek kiképzők, hogy az a technikai eszköz, az a Javelin páncéltörő rakéta, az készségszinten tudja alkalmazni egy ukrán harcos. És ezt például hogy oldják meg? A Lengyelország területén kiképző központokban kapnak továbbképzést eszközökről. Ugye ezek nem egyszerű feladatok, hiszen készségszinten el kell sajátítani egy több $100,000 érő rakétának a kezelését. Aztán, mint a hírekből azt is tudjuk, nem csak Amerika szállít fegyvert Ukrajnának, hanem ugye szinte egész Európa, Magyarország kivételével, nekünk valami okból nem érdekünk, hogy az ukránok megállítsák Putyint. Mi több, Németország is beadta a derekát, ugye egy ideig ellenállt, aztán harckocsikat, Gepard nevű légvédelmi rendszereket fognak szállítani, vagy már talán szállítottak is Ukrajnának. Ezek, ha már Németország hadrendjéből kikerültek, akkor hogyan lesznek mégis alkalmasak Ukrajnában? Úgyhogy ezek régebben készített technikai eszközök, amelyek zárolt eszközök, azaz úgymond leengedték belőlük az olajat, és megtartották őket. Ezekből közel 50 darab Gepard légvédelmi komplexumot adnának át, ez egy 3,5 km hatásos lőtávolságú, 35 mm-es gépágyúval rendelkező eszköz. Ezt tudja az ukrán zászlóaljakból körülbelül 10-et alkalmazni. Emellett a németek 88 darab Leopard 1A5 harckocsit, ami a 70-es évek terméke, szeretnének átadni. Ezzel 2 zászlóaljat tudnak az ukránok felszerelni, illetve 100 darab Marder páncélozott szállító harcjárművet, amiből közel 100 darabot, egy dandárnyit adnak át. Még visszatérve a Gepardhoz, pótolhatja a Gepard nevű légvédelmi rendszer azt a légtérzárat, amelyet Zelenszky elnök hosszú ideig igen gyakran követelt? Egy ilyen nagyságú országban, ahol 605.884 négyzetkilométer, 50 Geparddal körülbelül egy 50-70 kilométeres területet lehet lefedni, és magasságban is csak 2-3 kilométerig. Ami nagyon hiányzik az ukránoknak, az pont a nehéz légvédelmi eszközök, amelyek legalább 50-70 kilométerről le tudnák lőni a gépeket, ezekből még nem kapott. A múlt héten az ukrajnai fegyverszállítás leállítását követelte a NATO országoktól Szergej Lavrov orosz külügyminiszter. Hangsúlyozta, hogy ne szállítsanak több fegyvert a kijevi hatalomnak, ha valóban meg akarják oldani az ukrajnai válságot. Ez ugye az én olvasatomban azt jelenti, hogy Ukrajna tegye le a fegyvert, adja meg magát, hiszen úgyse lenne mivel harcolnia, az oroszok pedig megoldanák az ukrán válságot a saját szájízük szerint. Mi mást jelenthet ez a követelés Lavrov részéről? Hát Lavrov is látja, hogy ezek a új technikai eszközök elég jelentős veszteséget okoztak az orosz haderőben, tehát azt szeretnék elérni, hogy ezek ne jöjjenek már be, és erre megszületett a katonai válasz, a nyugat-ukrajnai repülőterek, a nyugat-ukrajnai vasútközpontok, hálózatoknak, illetve Odesszának a rombolása és a raktárak rombolása, de a szakértők szerint is 70% fegyverzet azért még mindig bejut a kijeviekhez, de ugye még ezt el kell juttatni Donbassba is. És az mit jelent, amit szintén bejelentettek az oroszok, hogy az Ukrajnába irányuló fegyverszállítmányokat célpontnak fogják tekinteni? Ukrajna területét tekintik célpontnak, vagy bárhol, ahol vannak, ahol tárolják ezeket az Ukrajnának szállított fegyvereket, például Lengyelországban, amely ugye logisztikai központja is ennek a fegyvermennyiségnek? Úgy gondolom, hogy csak az ukrán területen levő szállítások, raktárak, fegyverrendszereket pusztítják, hiszen az már NATO terület lenne, azt a veszélyt Oroszország sem vállalja be, hogy mondjuk Lengyelország területén mérne csapást, mert arra megszületne a NATO válasza is. Kicsit már távolabbról nézve ezt az egész kialakult helyzetet, ön szerint elejét lehetett volna venni ennek a háborúnak? 2014-ben a Krím elcsatolása és a két ugye ukrán keleti megye Donyeck és Luhanszk megszállása idején lettek volna hatékonyabb eszközök, mint amilyenek a minszki egyezmények voltak, vagyis a tárgyalások, egyezmények, amelyeket hiába írtak alá, tulajdonképpen egyik fél sem tartotta be. Én azt gondolom, hogy mind a preventív diplomácia, a megelőző diplomácia, mind a kommunikációban
Mind a két fél követett el hibákat. Tehát mind a NATO-orosz csúcs találkozókon, a NATO-ukrán tárgyalásokon ezeket sokkal inkább figyelembe kellett volna venni, illetve figyelembe venni mind a két fél igényeit is. Itt gondolok arra a NATO tagság kérdése, ami ugye nem merülhet most fel, hiszen inkább semleges, Ukrajna részéről inkább semleges státuszra kellene törekedni. De ebbe már Ukrajna nagyjából beleegyezett. Csak ugye mire eljutottunk ide, akkor már 40 napja háborúztak a felek, hogy most már jó lenne a semlegesség. Tehát ha ezt a tárgyalóasztalnál beszélik meg, hogy Ukrajna egy semleges státuszt kap, csökkenti a haderejét, mint a semleges országokra jellemző, kivonja a támadó fegyvereit, illetve hát ugye az Európai Unióhoz való közeledésénél is az emberi jogok, a nyelvek, a kisebbségek kérdését kezeli, akkor most nem háborúznánk. Az oroszok is csak feszültséget fokoztak azzal, hogy bebetonozták azt a tűzszüneti vonalat Donyeckben és Luhanskban, majd Putyin fokozta a helyzetet azzal, hogy ezeket a tagköztársaságokat elismerte. Azaz mindent megtett diplomáciailag, hogy ne a megoldás fele, hanem a konfrontáció fele haladjon. Véleménye szerint milyen szakaszában tart most ez az orosz-ukrán háború? Lát-e olyan elemet, akár a támadó, akár a védekező fél oldalán, ami reményt nyújthat arra, hogy a harci cselekmények bármilyen kimenetellel történjenek is, lezárulhassanak? Hát én abban bízom, hogy ez a donbassi invázió elakad, hiszen jelentős veszteségei vannak most is az oroszoknak, nem fog sikerülni a bekerítés. Harkovnál nagyon jelentősek az ukrán ellenlökések, tehát fájni fog Oroszországnak megint a veszteség, hogy előbb-utóbb ez a művelet elakad, illetve gazdaságilag, illetve logisztikailag mind a két fél belefárad. Lehet nyertese egyáltalán egy ilyen háborúnak? Katonai értelemben mit neveznek nyerésnek? Hogy volt ez a történelemben, amikor az egyik félnek már nem maradt se pénze, se embere, mert minden katonája borzalmas halált halt feladta? Hát pont ilyen volt az első világháború, amikor a németek ugye nagyon nagy jelentős területeken voltak, Belgium, Hollandia, Francia területeken, majd gazdaságilag bekövetkezett az, hogy éhezett az ország, nincs képesség, rengeteg emberveszteség volt, és nem is értették a német emberek, hogy visszavonul a haderő, pedig megszállt területeken van, mert nincs tovább képesség. Ugyanez a helyzet előállhat, hogy az orosz gazdaságot azért érinteni fogják, ha nem is azonnal ezek a szankciók, a népen múlik. Clausewitz mindig azt mondja, hogy egy konfliktusnál 3 dolgot nézzünk meg: a haderőket, a lakosságot és a vezetést. Mind a két fél vezetése, kormányzata elkötelezett a háborúban való részvételre. Kevés. Úgy látja, hogy az ukrán vezetés is? Hát az, hogy meg szeretné nyerni és meg szeretné tartani ezt a területet. De ez egy jogos igény. Hát így van. Tehát ez egy pozitív az ukránok részéről. Oroszország részéről pedig egy makacs hozzáállás, hogy ezeket a területeket szeretné elcsatolni. Ukrajna ugye rettenetes pusztítást él meg, az oroszoknál csak, idézőjelben a koporsók szaporodnak, de Ukrajna nem engedhet, én úgy gondolom legalábbis szuverenitásából, meg önállami létéből, mert az önbecsülése forog kockán, és ez a borzalmas áldozatokat követelő háború, ez nem lehet egész egyszerűen hiába való. Oroszországnak, Putyinnak csak, ezt már idézőjelek nélkül mondom, csak a nagyhatalmi tekintélye az, ami csorbát szenvedhet. Lát-e olyan megoldást katonaként, amelyben egyszer valamikor az agresszor és a megtámadott meg tud állapodni? Hogyha a minimumra visszamenne Oroszország is az ő követeléseit tekintve. Az oroszok pillanatnyilag mit követelnek Ukrajnától? Hát elég sokat, ugye a 2 szakadár köztársaságot, Donyeck, Luhansk és a Krímet, ez a minimum alap, illetve van egy csatorna, ugye a Dnyepertől az északi csatorna, ami a Krím vízellátását biztosítja, illetve most Kherszonba látjuk a törekvéseiket. Ha ebből vissza tudnának venni az oroszok, tehát csak a Krím és mondjuk a szakadár köztársaságoknak az elismerése,
akkor szerintem Ukrajna is tárgyalóasztalhoz ülne, hogy kezdjenek meg ezeket a tárgyalásokat. Aztán az egész világ hozzáállása egy nagyon fontos kérdés, hogy eltűrhet-e a világ bármilyen engedményt az oroszok területszerző törekvésének. Ez ugyanis precedens teremtene más területszerzésre átsingózó vagy vad nacionalista államoknak, hogy háborúval szerezzenek érvényt a vágyuknak, nem? Ugye van egy nagyon jó térkép Európáról, hogy a határok hogy változtak az évszázadok alatt. A 400 évet, amit megéltek határok, az a svájci határ volt, a portugál, tehát Európában iszonyú problémát okozna, ha mindenki úgy gondolná, hogy Nagy-Romániát, Nagy-Magyarországot vagy valami mást képzel el, hiszen egy adott világban élünk, ezt kell elfogadni, és ezért kell a nemzetközi jognak, meg a nemzetközi szövetségeknek is ezt elérni. Ahogy mondani szokták, feltéve, de meg nem engedve. Ha végül az oroszok megszerzik Kelet-Ukrajnát, ha nem is Ukrajna egyharmadát, de mondjuk az ország keleti sávját, ön szerint nem lesznek ezek a területek állandó háborús gócok? Bele fognak tudni törődni az ukránok abba, hogy elveszítették az országuk egy részét, és tétlenül nézik majd, ahogy az oroszok berendezkednek az elcsatolt területeiken? Én nem hiszem, hanem jelentős ellenállás lesz, tehát gerilla hadviselés, szabotázs akciók, és ha megkapja azt a segélyt, hogy Nyugat-Ukrajnát, Kijevet és egyre inkább keleti részeket újjá tudja építeni, akkor ezeken a területeken is sikereket fog elérni, és ki tudja szorítani az orosz erőket. Azt hogy látja, hogy egy másik államot is szóba hozok, fenyegeti-e Moldovát is az orosz megszállás, amire orosz politikai és katonai vezetők bizony többször utaltak? Ahhoz még meg kellene szerezni Odesszát, az iszonyú katonai erőeszközt igényelne, onnan lehetne tovább haladni a transznisztriai területekre, de ott sem állomásozik annyi orosz erő, 3 zászlóalj harccsoport van azon a területen. Nyilván a nagy álom az lenne, hogy ugye a grúziai területeken, a georgiai területeken, a Donetsk, Luhansk, a Krím-félszigettől a Transznisztriáig egy befagyott konfliktust létrehozni Ukrajna körül, és a tengerpartot elvenni tőle. És ön milyen jelentőséget tulajdonít annak, hogy pár napja egy rakétatámadás már elérte Kárpátalját is, melynek következtében, ha jól olvastam, az egyik vasúti alállomás kigyulladt, a törmelék pedig 500 méteres körzetben épületeket és járműveket rongált meg. Ez volt tulajdonképpen az első alkalom, hogy az oroszok ezt a régiót is célba vették. A hírek szerint a rakétacsapást orosz stratégiai bombázók mérték a Kaszpi-tenger térségéből, továbbá szakértők azt is állítják, a rakétatámadás célja, hogy akadályozza a nyugati fegyverek bejutását Ukrajnába. Akkor ez azt jelenti, hogy a háború elkezd nyugat felé húzódni? Nem fog nyugat felé húzódni, mindenképpen minden erőt, logisztikát, légi, repülő és rakétacsapást a Donbasszra összpontosítanak. Ezek inkább figyelmeztető jellegűek és nem tömeges csapások. A tervezésnél is Moldávia keleti határánál nem volt tovább tervezve, a nyugati részen nincs stratégiai célja Oroszországnak, nem is képes erre. Most azt látható a térképek alapján, hogy maximum a Dnyeszter folyóig fognak eljutni, de ehhez még iszonyú erőfeszítésekre lesz szükség. Hát nagyjából mindent megtudtunk, amit egy tárgykörben meg lehetett tudni, és nyilván a nézők is úgy vannak vele, mint én, hogy szájtátva hallgatom ezeket a részleteket, hogy ezeket ön fejből, kapásból tudja mondani. És akkor egy kicsit hadd tereljem személyes irányba beszélgetés, hogy miféle érdeklődési kör, miféle vonzalom vezet egy fiatalembert, önt jelen esetben, előbb ugye a hivatalos katonai pályára, majd arra, hogy mélyreható ismereteket szerezzen a hadviseléssel foglalkozó tudományok terén. Bizonyára, hogy mondani szokták, kora gyerekkora óta katona szeretett volna lenni. Ha így van, miért? Hát egyrészt családi vonás, nagyapám anyai ágon a horti hadseregben altisztként szolgált, majd a új rendszer alhadnagyaként lett nyugdíjas, nagybátyám anyai ágon a Magyar Honvédség alezredese lett, én pedig hát kvázi a NATO hadsereg ezredese vagyok. Akkor az erejében hozta tulajdonképpen az erre való elköteleződés. Igen, én úgy gondoltam, hogy itt találom meg igazán magamat. A történelem nagy ismerete, szeretete vezetett, aztán ehhez a katonai dolgok hozzájárultak, és most már oktathatom is. Na de a harckocsizásról hogyan és miért ért át a hadviselés elméleti kérdéseire?
Hát ugye egy idő után az ember, ha ül 15 évet egy harckocsi tetején a hidegbe, melegbe, azért fájdalmai vannak, illetve tovább is kell tanulnia, hiszen a harckocsi az ráz és veszélyes eszköz, tehát ezért a oktatásba indultam el, és hogy a karrieremet tudjam folytatni, ezért végeztem el a különböző doktori fokozatot, vezérkari tanfolyamot, és szeretem átadni a tudásomat. Az én időm nagy részét, őszintén szólva, a hírek olvasása veszi el, vagy tölti ki. Az hallható, hogy ön is mindig napra kész a hírekből, de mellett ugye oktat, könyvet ír, és gondolom, hát családi életet is él 3 gyerek mellett, ezt azért muszáj. A katonáknak megtanítják a helyes időbeosztást? Én azt gondolom, ezt az embernek saját magának kell kiszenvednie. Most Liza lányom 5 éves éppen, holnap ünnepeljük a születésnapját. Ő egy új generáció, 23 óráig fent van, tehát én 23 óra után a gyerekszobában, nem a műveleti központban próbálom meg elképzelni, hogy mi történt a hadszintéren. Egyébként abban biztos vagyok, hogy ön a hétköznapi emberek számára elérhetetlen információs forrásokból tájékozódik. Miből és napi szinten körül hány órában tájékozódik, hogy ennyire napra kész legyen? Hát az a baj, hogy pont az éjszakai órák azok, amikor megjönnek a hírszerző jelentések azokon az oldalakon, ahol én előfizető vagyok, illetve a hajnali órák, ugye meg kell nézni, hogy mi történt, amíg én aludtam. Mert de ezek nem csak ilyen hétköznapi források, ugye? Ezek nem, igen. Mivel kiképzett tiszt is, hadd tegyem fel azt a kérdést, hogy ön el tudna vezetni egy háborús hadsereget? Hát egy hadsereget nem, de ugye mivel a képzettségem hadászati, hadműveleti képességű tiszt, ezért egy törzsben bizonyos területeket, tehát törzsfőnök, vagy éppen parancsnok helyettes, vagy ilyen funkciókra alkalmas lennék, ezt tanultam Németországban. Végül kérem, mondjon meg nekem valamit, amit a saját civil fejemmel nem igen értek. Hogyan lehet leválasztani a harci tudományokat arról a tényről, hogy minden harc a másik ember megölését jelenti, hogy mindig az győz, aki többet pusztít? Ugye a hadtudományban van egy-két jelentős tudós, Karl von Clausewitz a Vom Kriege háborúról című művében írta, hogy a háború ez egy végtelen erőszak, de ezt mégis valahogy korlátozza az ember, az ellenség, minden egyéb, és ő sem azt írja, hogy az lesz a győzelem, hogy elpusztítok mindent, hanem hogy védtelenné teszem az ellenséget. Ezt el lehet érni azzal, hogy körbezárom. Nem kell elpusztítani, így is védtelen lesz, megadja magát, tehát nem kell mindenkit elpusztítani. A Hazafi című filmből hadd idézzem az ezredest, amikor eligazítja a századost, hogy nem kell mindenkit megölni, utána kereskedni akarunk velük. Meg kell mondjam, nem csalódtam ebben. Köszönöm szépen, hogy itt volt, mert süt minden válaszából a hadviselés, illetve a hadtudomány iránti szenvedélye, és ennek megfelelő a felkészültsége is, amivel mindannyian, hallgatóink, nézőink is sokat nyertek ma este. Köszönöm szépen. Én köszönöm a lehetőséget. Ma az orosz-ukrán háború meg annyi katonai részletkérdését igyekeztünk tisztázni Resperger István ezredessel, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem katonai nemzetbiztonsági tanszékének vezetőjével. Most ismét 5 másodpercre támogatónk kér szót. Activé Fiberség a rostbajnok. activefiberség.com. Kicsit békésebb vizekre vezve a következő pár percben Márföldünk globális felmelegedése a témánk, pontosabban az, hogy a magunk hétköznapi módján mit tehetünk ez ellen. A Raiffeisen Bank támogatása mellett Vince Kata egy újabb példát tár elénk. Buda Gábor vagyok, az Alma Együttesnek a vezetője és zenész. Amikor én születtem, ugye 74-es vagyok, akkor tulajdonképpen az teljesen normál. Egyrészt nem volt szelektív hulladékgyűjtés, másrészt pedig ugye közös szemétledobók voltak, meg ilyesmik voltak. Tehát volt nyilván egy szemetes kuka, de annál adott esetben többet termeltünk. Tehát rájön az ember, hogy sok szemetet termel, fölösleget termel, nem kell annyi élelmiszer, vagy éppen kell élelmiszer, mert nehezebben tud bevásárolni, de akkor kell egy mélyhűtő, etc. Szóval a lényeg az, hogy azzal, hogy megváltozik a környezet, és közelebb kerülök a környezetemhez, mert a környezethez, tehát a fákhoz, a növényekhez, a természetes élethez, mert azért lássuk be, hogy egy lakótelepi élet az kevésbé környezetbarát,
akkor az ember rájön, hogy mindennek a gazdája, és hogy valahogy rendszerezni kéne az életét, ilyen szempontból is. Annak idején a szelektív hulladékgyűjtésnél az volt a szempont, és az volt a fontos, hogy milyen kukában milyen hulladékokat rakunk be, ugye papírt, ugye a kék kukában, a sárgában, a műanyagot, stb. De ez nagyon gyorsan változik, és nem csak olyan értelemben, hogy egyszer csak kiderül, hogy összevonnak kukákat, kivonnak kukákat, stb. hanem hogy ahogy haladunk előre, és eredményeket ér el a szelektív hulladékgyűjtés, úgy kiderül, hogy most már nem az lenne a feladat, hogy szelektíven gyűjtsük a hulladékot, hanem hogy eleve ne is termeljünk hulladékot. Tehát ez ugye egy újabb lépés abba az irányba, hogy fenntartható legyen a földünk, amihez egyébként nagyon sok minden hozzátartozik, de a szelektív hulladékgyűjtés is, illetve a hulladékgazdálkodás is. Zöldforgó világba bolyongó, csak te rád vár már a földbolygó, nincs más, ami fenntart, zöldforgás és pajtás, ez az mi magunk is természetesen az Alma Együttessel példát kell, hogy mutassunk, nem csak a dalainkban, hanem egyáltalán megjelenünk a koncerteken. Akkor én például kulacsban viszem az italmat, így mutatom, mert nem csak semmi reklám, úgyhogy kulacsot használok. Arról is beszélünk a koncerteken, szóval tulajdonképpen próbálunk mi is egyrészt magánemberként is előrelépni és haladni a korral, másrészt pedig a gyerekeknek közvetlenül megoldásokat, olyan megoldásokat, amelyet ők a mindennapjaikban meg tudnak tenni a fenntarthatóságért. És ebben nagyon sok minden beletartozik, többek között a Zöldforgó című környezetvédelmi programunk, amelyet kitaláltunk, amely most már 150 állomásos koncertturné, és nem csak koncert van benne, hanem egy klassz csapatanimátorok jönnek velünk, és játszanak a gyerekekkel, kiállítás van. Mondjuk a legegyszerűbb, azt nyilván tovább. Hát azt több felé is ugye adhatjuk adományboltba, sok helyet a templomba is le lehet adni. Óvodába. Így van. És akkor a feladat az, hogy a gyerekek szépen a könyvet ahhoz a részhez húzzák, ahova úgy gondolják, hogy való. Tehát mondjuk, hogyha a gyerekkönyvről van szó, gyerektartalomról vagy irodalomról, akkor mondjuk az óvodához húzzák a gyerekek ezt a kis korongot. Itt van például a használt sütőolaj, ez például szépen elvándorolhat a benzinkútra, ahol leadhatjuk a különböző használt sütőolajainkat. A szemétégető telepekre, a hulladékkezelő helyekre nem lehet a gyerekeket elvinni osztálykirándulásra. Viszont azt az élményt, hogy előttük egy Gellért hegy magasságú gumiabroncs hegy magasodik, vagy hogy a PET palackok milyen mennyiségben termelődnek, azt érdemes nekik megmutatni már csak azért is, hogy az agyukban legyen meg okozzunk nekik egyrészt egy döbbenetet, másrészt meg ugye az eszükbe véssék ezt a pillanatot, hiszen a saját tapasztalásnál erősebb nincsen, a saját élménynél erősebb nincsen. Mindig elmondom a gyerekeknek azt, hogy nincs olyan, hogy magyarországi vízkészlet, hanem olyan van, hogy van Magyarország, van Kárpát-medence, és onnan bejönnek vizek, kimennek vizek föld alatt. Ez egy nagy összefüggő rendszer, ez az egész édesvízrendszer is, meg a sósvízrendszer is, és innentől kezdve baromira nem mindegy, hogy a Tiszába a cián és egyéb dolgok, amikor bekerülnek, az hány embernek, hány országnak a lakosságát mérgezik meg, vagy mekkora problémát okoz, ökoszisztéma problémát okoz. Úgyhogy így nagyon jó pofán felvezettem ezt a dolgot, a srácokkal együtt, játszunk, hülyéskedünk, elmondjuk, hogy egy kisbaba áll a tengernek a szélén, bedobja a pecabotját, kihúzza azt a döglött gumikacsát, amit a másik gyerek egy másik országban bedobott, hogy az átúszik oda. Ugye a gyerekek megértsék azonnal, hogy amit ma itt Magyarországon elkövetünk a galibát és bajt a természet ellen, az ökoszisztéma ellen, az igazából nem marad itt. Az nem egy helyi probléma, hanem az globálisan is problémát okoz majd. Rajzoltam egy parlamentet, rajzoltam Lánchidat,
és itt is különböző poénokon keresztül bemutatjuk, hogy a Dunában mi történik, hogy milyen problémák vannak a Dunával, hogy szennyezzük a Dunát, és egyáltalán milyen helyzetek alakulnak a Duna tisztaságával kapcsolatban. Természetesen nagyon sok viccel, poénnal. A Zöldforgó élményprogramnak része egy különleges dal, az a cím, hogy Itt a méz, és tulajdonképpen a méheknek a csodálatos világáról szól, és arra hívja fel a figyelmet a gyerekeknél és egyáltalán a hallgatóságnál, hogy a méhek milyen fontos szerepet játszanak az életünkben, a fenntartható világban. Olyannyira, és ezt el szoktam mondani a dal előtt, hogyha ugye Einstein mondta, hogyha a méhek eltűnnének a Földről, akkor az emberiségnek összesen 4 esztendeje maradna a teljes kipusztulás előtt. Tehát ennyire fontos állatról beszélünk. Ez persze nyilván megelőzi egy aranyos cuki beszélgetés a gyerekekkel, hogy na szerintetek melyik állat a legfontosabb a világon, és hát minden, a kutyától kezdve a delfinen keresztül mindenféle válaszokat kapunk, a méhen meglepődnek. Én is nyilván, amióta ezzel a témával is foglalkozom, azóta döbbentem rá, hogy a méhek már akkor itt voltak, amikor az emberiségnek még nyoma sem volt, még írmagja sem volt. Tehát 50 millió évvel ezelőtt már voltak méhek, és ugyanez volt, ez a beporzás volt a növényeknek a szaporodási módja, és a mai világban is, hogyha megnézzük, hogy a növényeknek körülbelül hány százaléka beporzás útján szaporodik, akkor kiderül, hogy ilyen 90% környékére hozzák ki. Pici méhek szállnak virágra, nézd, itt van méz, így vigyáznak a nagy világra, nézd, itt van méz, és a természet álmát tudja mind a bölcs, nézd, itt van méz, röptük nyomában így terem gyümölcs. Azt a döntést mi is meghozhatjuk otthon, hogy agyoncsapunk egy méhet, ha berepül a lakásba, vagy valamilyen kulturáltabb megoldással kitessékeljük a házból. És hogyha a gyerek tudja, hogy a méh az egyik legfontosabb, hanem a legfontosabb élőlény a Földön, akkor lehet, hogy ebben a pillanatban rászól az anyura, vagy az apura, hogy ne üsd agyon, valami megoldást rakjuk be egy pohárba, egy dunsztos üvegbe, vigyük ki, és engedjük el. Tehát hát arról nem is beszélve, hogy milyen jó volna, hogyha a mezőgazdaságban nem használnának ezt a rettenetes mennyiségű szúnyogírtó és egyéb dolgot, ami ugye a méheket is pusztítja. Tehát, hogy valami olyan, akár biológiai, vagy bármilyen más megoldást is lehetne találni, de ez el kell, hogy jusson az emberekhez az, hogy valójában mit teszünk a környezetünkkel. Úgyhogy hajrá méhek! Zöld forgó világba bolyongó, csak te rád vár már a földbolygó, nincs más, ami fenntart zöld forgás, kis pajtás, ez az új észjárás. Ez az új észjárás, és ez a régi észjárás, és ez az egyetlen észjárás. Drága barátaim, Buda Gábor voltam, éljen a fenntarthatóság. Hol találkozik a múlt és a jövő? A jelenben. Ne csak figyeljük, legyünk aktív részesei a fejlődésnek. Mert minden lépés egy befektetés is a környezetünkért, a világért. Ne csak legyen, tegyen is a jelenben a jövőért. Raiffeisen Bank a fenntarthatóságért. A jövő időben. Ezt a sorozatot én azért szeretem, mert tényleg lehet tanulni belőle. Egyszer majd megosztom önökkel, hogy az én mindennapi életvitelemben milyen változásokat idézett elő ennek a sorozatnak egyik vagy másik bemutatott példája. Mára ez volt a podcast, jövő héten kedden, szerdán és csütörtökön, mindig este 8-kor fontos vagy számomra fontos részleteket teszünk fel a felületeinkre korábbi televíziós tevékenységem darabjai közül. 2 hét múlva csütörtök este 8-kor pedig vadonatúj beszélgetéssel jövök. És kérem, ne feledjék, hogy keresünk egy legalább 10 éves gyakorlattal rendelkező, egy személyben reklám és marketinges szakembert a 30-as korosztályból, aki kiépült kapcsolatokkal, nagy gyakorlattal rendelkezik a hazai reklám és marketinges szakmában. A jelentkezéseket hivatalos szakmai életrajz formájában várjuk, nem csak e-mail címmel, de mobiltelefonszámmal és fotóval is ellátva az alábbi irodai e-mail címünkre sandor@friderikus.hu. És akkor legyen szerencsénk legközelebb is.